Önindító. Reggel 6-tól 10-ig. A hazai reggeli rádiózás legendájával. Bocskor Gáborral. Ehhez nem tudok. A Tokodi Terminátorral, István Dániellel. Hasta la vista, baby. És a nővel, akinek a hangjára édes a reggeli ébredés. Búvok nektek ezentúl is. Bordán Petrával. 6 óra múlt 5 perccel, jó reggelt mindenkinek. Hello Petra! Jó reggelt! Dani! Hello Bocsi! És ami Petránk egy ilyen, nem tudom, a sál megdobott. Valahogy úgy. Igen. Igen, és jobb volt kabátban. És azt ígérted, hogy most nem fogsz vetkőzni, ehhez képest már gyakorlatilag a felét ledobtad a textilnek. Igen, képzeljétek el, hogy tegnap este óta nagyon fázós vagyok, úgyhogy azért ültem itt sálba, amikor megérkezt, de visszateszem, a hőhullámok, mi? Igen, kicsit klimaxolok. Igen. Nem kicsit. Tudom. A szagát is érzed. Ajaj. Dani viszont elhatározta, hogy nem hajlandó egyedül tölteni a karácsonyt, tehát most felfrissült a Facebook oldala, tessék meglátogatni. Végeztem egy nagy generált, elegen, le a magányos karácsonyokból. Így van. Nem akarom egyedül megenni a töltött. De most a Facebookon vársz karácsonyi vendégeket? Vagy ez? Oh. Nem de vendégeket. hogy írjon neked, hogy majd szeretném. A nagy őt várom. Bökjetek meg. Édesem. És akkor? Tehát akkor hogy változik a program? Tehát, hogyha összejön 24-ig valaki, akkor vele tölti majd. Így van. És apa, az aksival? Ja, hát őt lerendezem 8-ig. 8-ig lerendezett, töltőkáposzta, aksi, és aztán haza, Így van. és akkor az új... Így van. Az új nagyővel. Így van. Kergetitek Kevin McAllister. Együtt kergetjük. Dani, legyen az, hogy kitalálod az ajándékot most, és az ajándékhoz passzoló embert várjál. Ez jó ötlet. Ez sem rossz. Csomagold be, most már így mentálisan, mi lenne az? Király. Akkumulátor. Nem áll. Megint apád jön. Kettőt Hát meg veszek ideje. autószerelők, meg nem tudom, akarsz te autószerelő? Akkumulátor. Jaj, bocsi, hát nem lennék, ki kéne találni. Egyre többen ismernek fel az utcán. Tegnap megkaptam a legnagyobb bókomat, megkopogtatták a vállamat, jaj de jó, jaj de üdvözöljük a Bocsit, a Petrát, csálalalala, és aztán a végén így zárt le, uram, ön egy úr. Mekkora bók. Nagyon jó, tényleg. És te? Látom, hogy azért ki vagy pattintva rendesen. Egyáltalán nem vagyok kipattintva. Most az elmúlt 3 hétben nem jött össze az edzés, jöhetett volna pénteken, el is mentem. Ugye délután aludtam, Szabinától jött egy nem fogadott hívás, vagy hogy mondják ezt, és gondoltam, hát nem hívom vissza, mert ha lemondja, úgyis ír egy SMS-t. Elmentem a helyszínre, fölhívom kintről a parkolóból. Mi van? Azt mondta, figyelj, van itt egy kis baj az edzőteremben. Mondom, mi? Azt mondja, hát nem tudom, hogy lesz-e kedved. A lényeg az, hogy képzeljétek el, de ez annyira felcseszi az agyam, hogy ott edzettek fiatalok, mondjuk ilyen 14 évesek. Aha. És bementek a szaunába. És az egyik fiú azt találta viccesnek, hogy a szaunakőre rápisil. És én azt hittem, elmondtam Szabina, hogy ez van, én azt hittem, hogy kibírom azt, hogy egy kis WC szakban edzünk. Nézd, de Gyurit felébredt a sztoria. Fölmentük a lépcsőn, még ott éreztem valami illatosítók, meg szellőztetek, minden ablak nyitva, illatosító szagát. Bírom ezt. És akkor átléptem egy ilyen nem látható illatfalat, és én azt hittem, hogy ott öklendezek, hányok össze minden. De megvan, hogy ki az, tehát utolérték. Gondolj bele, igen, ki is, hogy jut valakinek eszébe. Hát, apurutja minden. Igen. Edzőteremben vannak undorító emberek, szerintem egyszer csinálhatnánk ebből műsort, mert nekem a legtisztalanabb a csaj volt, aki velem szemben egy gyönyörű szép tip-top öltözőbe, ott cserélte a tampont, úgyhogy mindenki látta felállva. Tehát, hogy az... De kivel? Persze. Meglóbált a paffal? Nem lóbálta meg, de hát érted, automatikusan oda nézel, mert hát nem tudom, valamiért oda nézem, amikor látod, hogy de egy texasi csaj tényleg meglóbálja a zsinórnál fogva, és úgy bele a szemétkosárba. A lasszó. Ez nem texasi volt. Ez nem texasi volt. Az egyik haverom azzal szórakozott, nyilván már nem a haverom, hogy szintén szaunában, hogy előtte így csilisbabot evett, és hogy dörrengette. Az is valami hihetetlenül hiperundorító. De gondolj bele, tehát itt a nem is tudom, kémiai vagy milyen folyamat, tehát ugye a víz része azonnal elpárolog, tehát a koncentrátum maradott. És olyat te még el nem tudsz képzelni. Én azért voltam már egy pár olyan WC-be, érted, ahol majdnem kifordulsz, de mégis megcsinál. Ott egyszerűen nem lehetett megmaradni. Gondolj bele, hogy ezt megcsinálja egy gyerek. Gratulálok a szüleinek is. Vele is beszéltek. Hát igen? Kínos volt, igen, kínos volt. Na jó, szóval ezért itt most gyakorlatilag már nem azt a gyönyörű férfi testet látod, Dani. Amit eddig. Így van. Na, akkor nézzük meg, én azt nézem most gyorsan az időjárásban csupán annyit, hogy lesz-e hó, de nem, Veszprém szitáló eső, Esztergom havas eső, including Tokod,
És Szolnok enyhe szélfelhős, tehát ott nem. Aha, Bessenyei Szabi azt írja, hogy az M3-ason Füzesabonyig már Fehérhóban és havas esőben lehet. Nem tudtam, a gumisnak elronott egy szerkezet, és nem tudtam gumit cserélni, tehát ilyen téren most egy picit izgulok, mert holnap lesz majd az akció. Na, nem tudom, hogy mindenkinek mond-e az a név valamit, hogy Charles Manson, de elmondom nagyon gyorsan, hogy ő volt gyakorlatilag talán 70-es évek legkomolyabb sorozatgyilkosa. Ő börtönben van azóta is. Nem tudom, hány embert ölt meg, valaki ilyen 20-valahányra tippeli, de többek között a nagyon híres, hát világhírű filmrendező Roman Polanski feleségét is. Késsel, brutálisan. Charles Manson az egyik leghírhettebb sorozatgyilkos, és ő most 80 évesen, még ugye nyilvánvalóan mindig börtönben van. De ami az egészben az érdekes, hogy beleszeretett egy 26 éves lány. Na. Méghozzá egy vonzó lány, egy szép lány. Beleszeretett és hozzámegy feleségül. Kapott engedélyt a börtöntől, hogy megtörténhet az esküvő. És az ember, komolyan mondom, én nem az, hogy 26 éve, nyilván utána olvasod, hogy ki ez az ember. Nyilván soha az életben nem lesznek egymási, bármilyen módon is, de hogy lehet az, és ezt most tényleg Petra egy első kérésként neked is odadobom, hogy lehet az, hogy a nők sokasága tényleg vonzódik a rossz fiúkhoz. Nevezzük nagyon rossz fiúnak őt, de tényleg a rossz fiús típushoz. Azért, mert a nőkben van egy olyan, hogy szeretné kiválasztani magának a rossz fiút, akit majd ő fog megváltoztatni. De ez az, hogy rögtön változtatja. Ez az. Milyen rossz felfogás ez, hogy megszerzem a rossz fiút, meg olyan vonzó, meg minden, és utána meg akarom változtatni. Akkor meg mi érdekes marad benne? Az, hogy benned van az, hogy te voltál az egyetlen nő, akinek ez sikerült. Pontosan. Aha, és aztán utána a végén te mondod azt, ne haragudj, nyúlbogár, de én nem ebbe a nyúlbogárba szerettem bele, és akkor dobja. Abszolút. Na jó, tehát a témánk ugye Charles Manson kapcsán az lesz, hogy miért a rossz fiúkat szeretik a nők, és egy házaspárt is felhívunk, külön-külön. Gangsta Zolit, rossz fiút, és feleségét Mónikát, aki egy haláljófején, ismerem őt jól, és ezt a kérdést fogjuk egy picit körbejárni velük, jó? Hol de jó. Kíváncsi, amúgy is már régóta meg akartam kérdezni a Gangstát, mert én azt hallottam, hogy otthon ő azért egy szerid vándor. Tehát leveszi a kis súranóját, és fölveszi a papucsot. Na, annyira nem. Én láttam őket együtt többször. Nem. Azért a duma ugyanaz. Igen? A duma azért az ugyanaz. Igen, de nagyon vehemens a Móni is. Tehát ő is nagyon kíváncsi vagyok. Na, ez az egyik, a másik pedig mesefigurákról lesz szó, de nem olyan értelemben, hogy itt most elmegyünk gügyögőbe, hanem összeállítottak egy listát, és azokat a mesefigurákat tették rá, amelyek a férfiak szemével a legvonzóbbak. Tehát ez a felszednéd a hófehérkét, ha élőben találkoznál vele. Ez a szindróma, ez lett listába szedve. Én hoztam egy szatyornyi ilyen Disney hercegnőt, a legkülönbözőbbeket, és majd előveszem őket, és majd megnézzük, hogy férfi szemmel kinek nyúlná bele a dresszkódja alá. Az, hogy egy fűrészes zacskóba hoztad, az jelent valamit? Az abszolút jelent. Nem, az abszolút jelent valamit. Azt jelentette, hogy ma reggel a sötétben nem találtam megfelelő táskát. És milyen drága fűrész. Igen. Hamarabb jött a Jézuska, vagy? És a bocsi azt kapta. Nem, ez a helyzet az, hogy ezt kaptam ettől a cégtől, a cég képviselőjétől, hogy a Vogának adjam át. Ja, dicsért egy fél óráig, hogy milyen jó vagyok, majd hogy a Vogának küldi, de egy játékfűrész volt benne. Hogy örülhet a János. Ebbe hoztam be ezeket a barbikat, de a lényeg az, hogy tényleg férfi társaim gondolkozott, de nők is egyébként, mert ugye vannak hímnemű mesefigurák, és nem csak a Disneyben kell gondolkodni, hogy mely ilyen mesefigurákba tudnánk úgy, hogy is mondjam, tehát úgy tettlegesen hozzányúlni, és ti is, hogy talán van-e olyan, akit úgy beengednétek a legrejtettebb zugaitokba mesefigurát. Ne, tényleg képzeljétek, hogy életben megjelenik SpongeBob. Én Mici Mackós lennék inkább, mint SpongeBob. Igen? Tényleg szeretnéd, hogy egy medve meghágna? Nem. Medve nem, de Mici Mackó. De Mici medve. De Mici Mackó az... Na, hát olyan... ír rá Szabó Zsófira is megkapod rögtön. De tényleg, mi az, hogy Mici Mackó? Te el tudod képzelni, hogy megjelenik Mici Mackó egy ilyen... Mici Mackó szexi, nincs rajta sosem. De Mici Mackó erekcióját elképzelted már? Te még soha, de, de most, hát most erről beszélünk. De most, hogy így mondod, most már elképzeled. Számomra annyira a szex Mici Mackó, hogy hihetetlen. Teljesen. Vonzódom hozzá. Így van, és aztán rácsöpög a méz. Jó téma lesz. Na jó, ez a két témánk lesz, viszont a tegnapi napról átemeltük azt. Gyerekek, láttátok Azút? Elfelejtettem megnézni. Azu, nekem egyébként a képernyőn nagyon feketének tűnt a zakó. Igen, nem olyan kékes. De megkérdeztem az Anditól, és azt mondta, kék volt. Valóban kék volt. Tehát ezt a zakót kell újra figyelni, és azt a szemüveget, és Azu azzal búcsúzott, hogy holnap ugyanígy. Jó, de jó. Előre tudta, hogy holnap ugyanígy. De jó. Tehát Azut figyeljétek, rakjuk ki a mai Azu képet, jó, és akkor minden nap kirakjuk Azu képét, hogy valóban ugyanabban az zakóban volt a tényekben. Oké. Ennyit erről, tehát tegnap ugye innen indultunk el, vagy nem, ide lyukadtunk ki, amit az előbb mondtam, de honnan indultunk? Onnan
indultunk, hogy egy amerikai híradós volt. Az ausztrál híradós egy éven át ugyanazt az öltönyzakót és inget viselt, és ezzel azt akarta bebizonyítani, hogy milyen érdekes, amíg mindenki azzal van elfoglalva, hogy a csajok mit vesznek fel, addig azt mindenki letolja, hogy a parik miben vezetnek műsor. Ezt mutatjuk meg újra egy pár perc múlva. The legend is Bocskor Gábor, Jó reggelt Petra, Legenda and Danny. Hát jó reggelt mindenkinek. Hát jó reggelt neked is. Ne szakíts félbe, jó reggeltemben voltam éppen. Ne haragudj. Bocsássatok meg, ne haragudjatok. Te is? 4 óra 44-kor írt nekünk a Facebookon Nagy Német Tünde, ő volt az első, aki jó reggeltet kívánt nekünk, csak a jó reggelt. Köszönöm szépen. Oké, nagyon édes. Egy tapsnak. 7 Nem nyomkodhatom meg a tapsot. Dani nagyon fegyelmezetlen, és rakoncátlan, olyan, valami van benne. Korán kelt, igen, valami hormonális változás is talál, mert ugye Facebook profilt, igen, vagy oldalt újított, frissített, új életet kezd, így van. Így van. Csak még a kardigán a papájáé. Most vettem, vagy? Most vettem, így vettem le a papáját. is hozzám. Ma téptem le róla a kis műanyagot. Nagyon csini vagy. Ti sem mossátok ki a cuccokat, ugye? Helyes. Ja, nem, persze, hogy nem. Én kiszoktam. Nem. Na, egy közlekedési hír, jó reggelt, sziasztok, a Soroksári út Gubacsi felüljáró alatt műszaki hibás BKK-s busz a Boráros irányában. Jók vagytok, szép napot, Feri. Aztán jó reggelt, itt látod, a Disney meg a mesefigurákra már jönnek, én tuti Fionát választanám, de csak Liptai Klaudia hangjával, üzeni Vecsi vagy Vécsi gazda. De Fionát az átalakulós korszakban, vagy még mielőtt zöld lett volna? Hát szerintem nem amikor zöld, hanem amikor jobb. Igen, de akkor nagyon szexi volt, amikor átalakult ilyen. Tetszik. Fiona? Vagy ogreként, vagy nőként? Nőként, nem ogreként. Hát ogreként, hát figyelj, az már szükség. Aztán én Kalánka nénit pattintanám meg, ő ki? Kalánka néni? Egy ilyen kis miniatűr nő volt, átváltozott picibe, és Kalán lógott. Kanál. Érted? Kalán. Azért Kalán néni. Lógott a nyakába, és valahogy azzal variált valamit. Igen. De az már csak a nagyon kevesünknek és szexi volt, vagy inkább ez nem, egy idős néni, a nagymamát. Tehát ez a Gerontó vonal. Mutatja neked. Úgy nézett ki, mint Hetty néni a váratlan. Tényleg úgy, igen. Nincs is térbe. Hát csak az nincs. De jó, ha lerakod is olyan maga. Na mindegy. Petra Pinocchio, ő az órát is tudja növeszteni. Nagyon jó ötlet. Csak a kisfiú, nem akarom megrontani. Mi mindenre lehet képes. Remélem láttátok a webkamerán a mozdulaton. Hello. Beleadott, bocsi, apait, anyait. Bizonyám. Na, a kis harkály, mint. Tegnap arról beszéltünk, hogy egy ausztrál műsorvezető, aki azt hiszem, hogy hírműsort vezet, legalábbis a képek alapján úgy néz ki, nem szólt senkinek, és egy évig ugyanabban a zakóban és ingben szerepelt a tévéműsorában. Na, innen indultunk tegnap, és kiukadtunk Gál Noéminél. Egyrészt azért, mert ugye ő arra akarta felhívni a figyelmet, hogy a nőkre nem figyelnek annyira, másrészt aztán felhívtuk Azurák Csabát, hogy ő megcsinál-e hasonlót. 7 óra 5 perc. Az Ausztrál Today műsorvezetője igen frappás módon hívta fel a figyelmet az egyik legnagyobb problémára, ami ugye a nőket nyomasztja elsősorban. Karl, úgy hívják a fiút, vagy férfit. Itt van egy kép róla, azt láthatjátok, majd gondolom a Facebookon is meg fog jelenni. Gyakorlatilag egy ilyen teljesen kedves és mondjuk azt, hogy átlagos műsorvezető páros, férfi zakóban, nyakkendőben, mellette a hölgy ugye szépen kiöltözve. Szóval a lényeg az, hogy azt kezdeményezte, azt a vállalkozást, hogy ő egy éven keresztül ugyanazt a zakót és ugyanazt az inget hordta a tévéadásban. Kivéve a nyakkendő, az, amit megváltoztatott. És gyakorlatilag valahol igaza is lett, mert tényleg egy férfi szinte azt vesz fel, amit akar, és még az operatőrök se vették észre. A rendező, senki nem vette észre. Egy éven át van egy fénykép, ahol ott nem tudom, sorozatban ott van róla, tényleg csak a nyakkendő változ, és ugyanaz az zakó, ugyanaz az ing. És ezzel fel akarta hívni a figyelmet egyrészt arra, hogy a nőknél egyáltalán nem érdekes, hogy mit mondanak, csak az, hogy néznek ki. Ilyen a mi megítélésünk, ilyenek vagyunk mi nézők. A férfiaknál tök mindegy, hogy néz ki, a lényeg, hogy mit mond. Ez igazságos, Dani? Szerintem simán. Egyáltalán nem igazságos. Nem, ez igazságtalan. Nekem addig fontos, megnézem itt, hogy néz ki az Andi a híradóban, hogy néz ki a Nettéval, majd szépen összeraktak titeket. Nem, el sem fogadom. El sem fogadom. Ne legyen híradós? Én azt gondolom, hogy ez egy full férfi műfaj. A híradózás? Miért? Sőt, a műsorvezetés is. Ez pont te kérdezed? Full férfi műfaj a
olyan műsorvezetés? Szerintem igen. Tehát rádióban, tévében te csak a pasiktól fogadod el, amit mondaná. Így van. És a Petrát most hogy viseled meg? Körülbelül 50 centire van tőled. Másfél éve borzasztóan nehezen. És nagyon örültem, amikor megjöttél. Itt van például a bulvár sajtóból néhány címet olvasok. Micsoda haj, micsoda ruha, micsoda nő, Liptai Klaudia. Tessék. Ördög Nóra angyali fehérben búcsúzott az RTL Klubtól. Szabó Zsófia merész ruhában. Szabó Zsófi átlátszó felsőben jelent meg a gálán. Gál Noémi ruhája csak előről tűnt tökéletesnek. Vigyázz, itt van már. Mindenek kint van Gál Noéminek. Vörös ruhában villantott combot Gál Noémi. A vonalban Gál Noémi. Hello. Hello, te combillató. Noémi, te ezt hogy éled meg? Kétárnyon dolgozom. Abszolút ezt már az első időkben, talán az első 2 hónap után rá kellett jönnöm, hogy ezzel fognak foglalkozni. Na most vannak adottságok, amikkel tudok, akarok élni, vagy sem. Ezt nyilván valamilyen szinten azért én ezt eldönthetem. Azt gondolom, hogy az a határ, amit én itt még elértem ezzel, tehát, hogy mit mutatok meg, mit nem mutatok meg, vagy mennyire. Hadd kérdezem már meg, hogy ugye nyilván hát ezt mindannyian tudjuk, hogy öltöztetnek benneteket, nyilván van vétójogot, hogy ezt nem veszem fel, azt nem veszem fel. Viszont a stylistok vagy a tévévezetése téged ösztönöz arra, hogy többet mutass magadból? Volt időszak, amikor valóban volt egyfajta ösztönzés, ahogyan te mondtad, hogy egy picit hozzam a szexisebb vonalat. 7 óra 16 perc. Itt van velünk, aki abszolút felelős tartalomért, de szerintem egyébként külsőleg is teljesen rendben van. Hibátlan. A vonal végén Azurák Csaba! Jó reggelt, Hello, szia Csaba, jó reggelt! Sziasztok, hello. Na, mit szólsz ez a kezdeményezéshez? Tényleg a férfiaknál nem veszik észre zakó nyakkendő, ugye ez a standard öltözet, főleg egy ilyen szeriőz műsorban, mint mondjuk a Tények, és belegondoltál-e abban, most nyilván megkerestünk ezzel a kérdéssel, hogy nálad vajon észrevennék-e? Hát figyeljetek, én azt gondolom egyébként, hogy nem. Egyrészt ugye a hírműfaj az egy konzervatív műfaj, tehát itt olyan nagyot nem lehet dobni mondjuk a filmon. Ugye, ha belegondoltok, évtizedek óta zakó nyakkendő, ing, maximum egy díjzsebkendő. Mivel tudsz operálni, hogyha szemüveges vagy, mint én, mondjuk a szemüveg kerettel. Különböző kereteid vannak? Ezt nem is tudtam, Csaba. Hát igen, van jó pár belőle, nem tudom, hogy milyen. Fölösleges befektetés volt. Nyugodtan hordjál egyet, mert kutyának nem tűnik fel. Na látjátok, erről beszélek, szóval, hogy mivel tudunk operálni esetleg az órával és esetleg a tollal. Tehát maximum ennyi a kelléktárunk. Viszont bocsi, nem tudom, hogy neked van-e okostelefonod, mert egy 10 perccel ezelőtt átküldtem neked egy MMS-t, szigorúan belső használatra. Várjál, megnézem, van. Elküldtem nektek egy olyan verziót, amiből az derül ki, hogy a női műsorvezetők deréktől fölfelé izgalmasabbak, a férfiak viszont deréktől lefele az asztal alatt, és átküldtem egy olyan képet, ami nagyon-nagyon ritkán esik meg velem. Éppen focira igen, tehát Azurák Csaba zakóban, nyakkendőben, ingben, zsebrevágott kézzel, viszont alul sort, edzőcipő és teniszdob. Úgyse látszódik. De ezt nem tehetjük ki, ugye? Ezt azért írta, hogy belső használatra, én nagyon kikapnék akkor, hogyha ez esetleg a ti falatokon megjelenne. Szóval, hogy van egy... Nagyon vicces. Egyébként a szellőik is így tolják nyáron, nagyon vicces. De Csaba, ez egyébként valós? Tehát nagyon remélem, hogy a melletted ülő hölgy nem így viseltetik. Kezd aggódni a bocsi. Én ugye hallgattam a múltkori Andi szülinapjáról készült beszélgetést, ahol Dani felvetett, hogy mit szoktunk mi ott lábazni az asztal alatt. Nem szoktunk lábazni, de hogyha én csinálnék mondjuk egy fotósorozatot arról, és azt szintén kitenném egy éven keresztül, hogy az asztal alatt az Andinak mi mindene található, a rózsaszín plüsspapucstól kezdve a különböző kiegészítőkig, akkor nagyon-nagyon érdekes cikket lehetne ebből rittyenteni. Nyilvánvalóan, de ugye egyetértesz azzal, hogy ez egy nagyon szexista megközelítés, tehát hogy a nőket állandóan csak az a mi van rajta, hogy tettek ki, mekkora dekoltás, tehát hogy ez már egy picit megalázó, és ezért akarom tőled megkérdezni, Csaba, hogy hajlandó vagy-e szolidarizálni a nőkkel, szolidarizálni ezzel az ausztrál műsorvezetővel, hajlandó vagy-e mondjuk egy hétig ugyanabban a zakóban és ingben a Tények műsorában szerepelni? Hát nézd... Van-e kedvenc zakó például? Van még nálatok egy szabad hely műsorvezető ügyileg, így reggelente? Persze, a Petrát, ha kirúgjuk. Igen, akkor jöhetsz. Akkor holnap 6-kor találkozunk? Én semmi, hogy mondjam, jó kezdeményezésnek nem vagyok elrontója.
hogyha megengeditek azért az inget és a nyakkendőt, azt variálnám, de egy zakóban benne vagyok, már csak azért is, mert egyébként mondjuk nekem van 4-5-6 sötét tónusú zakóm, és tényleg valószínűleg senki nem vesz észre, hogy egyik nap egy kicsit sötétkéket, másik nap egy picit világosabb. Választunk most zakót, Csaba. Választunk, fekete lesz, sötétkék, világos szürke, miért választunk? Egy hétig. Hát, ami ma rajtam lesz, ezen a héten azt tolom. Oké, de egy hétig kell. Nem hát ez... 5 nap, igen. Ezen a héten azt tolom, azt az egy zakót, és akkor az nem mész Szabira közben, tehát? Ja, de 4 napot Szabin lesz. Nem, viccelek. Meg fogjuk oldani. Bocsi, oké, rendben van, akkor hétfő, kedd, szerda, péntek és jövő hét. Hétfőn zárjuk a sort. Hétfő, kedd, szerda, péntek, és jövő hétfőn zárjuk a sort. Jó, és megteszed azt, hogy ugyanaz a szemüveg keret? Jó, oké, az is ugyanaz lesz. Jó, és akkor mindez egy évig? István Dániel, Bordán Petra és Bocskor Gábor. Az új Önindítóban. Önindító. The Good Morning Show. Csabi, milyen színű lesz az akod ma este? Mert innentől nézzük. Figyeljetek, legyen egy ilyen sötétkék szerintem, és az akkor tök jó. A sötétkék tök jó. Csabi egy hétig ugyanabban az akóban is kifejezi szolidaritását női műsorvezető társaival. Oké. Köszönjük szépen Azurák Csaba a Tényektől. Szia, Csaba! Sziasztok! Köszi! Hello. Jó fej ez a Csaba. Nem véletlenül nyerte meg az X-faktor. Hölgyeim és uraim, a 89. Music FM stúdiójából élőben jönnek az Önindítók. István Dániel, Bordán Petra és Bocskor Gábor. Fél hét elmúlt 4 perccel azt mondja itt a mesefigurás, a hófehérke ráül Pinocchio fejére. Na Pinocchio, most hazudj! Jó, ez működni fog ez a téma, én érzem. Ez jó. Jó reggelt Petrának, csak annyit üzennék, nézze meg a Ted című filmet, és utána gondoljon a macira. Üdv Opti. Na jó, ezeket láttad? És nagyon szexi abban is a maci. Lehet, hogy macikvét is. Nem, jó, olyan, mint te. Nagyon jó humora van, és ilyen kis picit pikírt. Wow, ez egy bók volt. Ez egy közeledés, igen, ez valami. Én nyitott vagyok, Petra. Nyitott kapukat Így van. Velem fogod Kevinnek eliszteni. Valakivel szeretne karácsonyozni. Így van. Na jó van, Dani. Azért az a világ nem jön el, hogy a Petrával karácsonyozni. De az se, hogy gyerekekkel, mert hogy... Igen, az sem. Biztos. Gyerekek, megint tegnap kicsit felpumpáltam az agyamat, közbe kellett lépnem egy utcai konfliktusnak, és rájöttem arra, hogy... Dani ilyen igazságosztó. Az zuglói Superman. Igen. A gyerekeknél gonoszabb kis monsterek, szörnyek nincsenek. Tehát, amit láttam, amit hallottam, tényleg muszáj volt közbe lépnem. Meg is kapták a kis szörnyetegek a magukért. Remélem, a szülők nem kelgettek aztán. Nem voltak ott, mert nem szóltam volna közben. Na, az igazságtevő gyerekek közt, tehát hogy a gyerekek milyen gonoszak tudnak lenni. Oké, erről beszélünk majd, Bela Gabi hírei után. István Dániel, a szúnyadó vulkán, aki beszól, az időzített bomba, aki megszól, és a tokodi terminátor, aki rád szól. Akarsz róla beszélni? Dani, az Önindítóban. 3-7 lesz 1 perc múlva, és a Dani már az arcot is megformázta hozzá. Webcamen lehet nyomon követni, de tényleg egy ilyen nagyon agresszív, már Charles Mansonos arcot. A gyerekek dühítenek téged, nagyon. Eleve amúgy is, tehát nem csak az a sztori, amit most mondasz, de... Lassan alakulok egyébként, most már így, mint én is idősebb leszek, már ilyen nem pattintom fel az agyamat rajtuk, de a tegnapi trión gyerekek, tehát én még ilyet nem jöttem haza a boltból, gyerekek akkor az iskolából, tényleg jó meg volt pakolva a hátizsákjuk, elől 2 ilyen kis figura, akiket eleve már tarkon vágtam volna. Milyen korúak? Ilyen harmadik osztályosok voltak kemi, és mögöttük ilyen 5 méterrel kullogott egy ilyen kis pufifán kislány, tényleg nem volt vékony, chipset evett, ezek a kis görények meg kiabáltak neki, hogy digi-dagi daganat kergeti a halakat. És így olyan, és utána még nyomták neki a cifrákat, és annyira felturboztam, hogy rögtön beugrott, hogy én ugyanilyen gyerek voltam, én se voltam túl vékony, engem is piszkáltak mindenért, és szóltam neki, hogy gyerekek, szerintetek ez így oké? Mind nekik állt följebb, utána visszapofáztak, megfenyegettem. Mit mondtak Dani bácsinak? Mondom, hagyjátok már, szerencsétlen kislány, majd megszépül, hogyha felnőtt lesz. No, mondja meg, hogy mit csinál, mondtam, hogy tarkon váglak mind a kettőtöket, akkor aztán abba hagyták, és úgy szépen elkullogtak, a kislány meg ott ment mögöttük. Hogy azt szeretném tőletek meg, hogy miért van az, hogy a gyerekek sokkal genyóbbak tudnak lenni, mint a felnőttek. Tényleg. Szerintem több oka van. Egyrészt valaki effektíve genyó, mert ezt látja otthon, a másik meg az, hogy nem érzi a súlyát. Tehát ő egyszerűen poénnak gondolja, és nem érzi azt, hogy ezzel most egy komoly lelki, hát mondjuk
azt, hogy traumát okozhat akár a másikban. Tehát effektíven nem érzi. Tehát mi a Nórival sokat beszélünk arról, hogy csúfolni másokat mennyire nem, és ő nem is csinálja egyébként. Nagyon helyes, de szegény kis lehet, ette a chipset, és már így gördültek le a könycseppek, és nem először fordult elő. Hát nyilván. És az összes plusz, hogy milyen felnőtt lesz szerencsétlenből, ezt kapja gyerekkorában. Egyszer megnéztem egy 15 éves kislánynak a videóját, azt nagyon felkapták, aki ilyen kis táblákat tartott maga elé, és egyébként sajnos öngyilkos lett attól, hogy állandóan folyamatosan bántották, piszkáltak. Egy nagyon szép kislányról volt szó, és egy ilyen kis táblán mutatta meg, angolul volt ráírva, hogy mi történt vele, amíg eljutott odáig, hogy megtette ezt. Mi történt velem? Hát annyira durva dolgokkal csúfolták, konkrétan képzeljétek el, hogy kiderült az, hogy egyszer olyanokat terjesztettek róla, hogy egy fiúval lefeküdt, pedig nem, csak egy másik lánynak tetszett a fiú. És akkor készítettek róla brutál fotókat egy buli alkalmával, amikor éppen nyilván nem olyan állapotban volt, tudod, tehát hogy annyira durván megalázták sokszor, hogy én amikor megnéztem ezt a videót, na akkor jutottam el odáig. Nyugat-Európában nagyon sok ilyen dolog vezet öngyilkossághoz, tinédzserek öngyilkosságához, ezt úgy hívják, hogy mobbing, és ugye az interneten történik az, hogy gyakorlatilag egy kis közösségben nyilván azok kattintanak csak rá, teljesen tönkretesznek egy abszolút karaktergyilkosságot, végeznek a tinik a társaikkal szemben. És ez nagyon sok esetben vezet öngyilkossághoz, ez rettenetes. Én nem tudom, hogy mit lehet ilyenkor csinálni. És el se lehet őket számoltatni, mert nyilván visszakövethetetlen, hogy kik voltak a felbújtók, meg nyilván ilyenkor az ember főleg falkában. De Dani, azért te nyilván a gyerek börtön híve lennél, nem? Tehát tulajdonképpen igen. Hány éves kortól zárnád be a gyerekeket? 0. Kis csecsemőket is már, azok is gonoszak. Sikít mehet a rács mögé. És te, hogy el tudod képzelni a rács mögött a mondjuk 6 éves nem tudom kit, béluskát? Simán, hát a hupikék, törpikékbe is bezárják őket, ott fognák 2 rácsot. A tegnapi eset után milyen ítéletet hoznál, mint gyerekbíró? Halál. Nem, nyilván csak vicceltem. Nyilván csak viccelt a Dani. Ne tessenek felháborodni. Dani van most éppen felháborodásban. Ne tessék ellopni az ő felháborodását. Nyilván csak vicceltem. De tényleg. Nem, hogy büntetnéd? Erre az egyre vagyok kíváncsi. Tehát rendesen börtön becsuknád mondjuk egy évre, elvonnád a szüleitől egy évre, lenne mondjuk a börtöncellában vidám tapéta. Még az sem. Úgy. Száraz kenyér is Na, hát nyilván azért a börtönben nem záratnám be, de mondjuk azt tudja, hogy egy éven át Delusa Johnnyt hallgattatnék velük. Na, az jó büntetés. Nika Seperimeno. Azt én imádom. Nika Seperimeno. Nem rakhatod be. Tudod, hogy mi régen nagyon-nagyon szerettük ezt. Várjál csak... És azt is szeretted a Mindenem a farmerem? Jól megáll a szőnyegen? Te el tudod képzelni, hogy szerettem? Most komolyan, Petra. Hát ha Nika Seperimenót szeretted, akkor... Na még most már, ha már belem jöttél, akkor hajrá. Csak a refrén van meg. Nem baj. Ezzel kínoznád a gyerekeket? Igen. Jó, akkor ez most bejátszom, jó? 10 másodperc. Drága szülők, akik most éppen oviba viszitek a gyerekeket. 10 másodperc. Majd írjátok meg SMS-ben, hogy milyen arcot vágott a gyerek. Jó, hangosítsátok fel most, jó? Hangosítsátok fel. Hogyha van iskolarádió valahol, akkor ott is most mindenki hangosítsa fel, jó? Ajaj. És szeretnénk tudni, SMS-ben küldjétek el, milyen arcot vágott a gyerek. Na, Dani ezzel kínozná a gyerekeket. Ennyi, jó? A gyerekek szenvednének. Szerintem a Johnny még élvezné is. Jó, ilyen picit olyan külföldi vagyok. Velem, tudod? Maradj velem! Hát ő külföldi, nem? Albán, vagy milyen? Albán származású. Igen. Jó? Kérnénk az arcokat, a gyerekeik arcát. Le is fotózhatjátok. Posztolhatjátok a Facebookunkra. Ezen zene hatására Dani ezzel kínozná a gyerekeket. Oké, köszi szépen. Halott vagy unalmas című játékunk következik egy pár perc múlva, és a telefonszámunk... Szól már? Igen. Még miért csörög? A játékra 0672 895 895. Lehet, hogy sír egy gyerek, aztán hívnak őket. Már is jön a topsláger Licky Lee és az I Follow Rivers, annak a Magiciannek köszönhetően, aki egy újabb remek topslágerrel hoz. Fogalma sincs kicsoda, mert hogy már nem is él. Vagy csak simán unalmas. Mi szórjuk rád a neveket, neked pedig 20 másodpercet van, hogy dönts. Halott vagy unalmas.
7 óra lesz 3 perc múlva. Közlekedési info. Sziasztok, Hunyadi János úton Savoyától befelé gyalogos gázolás most történt. Geri. Köszönjük szépen, Geri. Nikásza Perimenóra írják, hogy a gyerekek hogy reagáltak. A gyerek elkezdett hányni. Okay. Talán meg kéne beszélni a kicsi dagadt gyerekkel, hogy ne legyen chipset, puszi nektek, üzente valaki. Miért ne lehetne chipset? Most azért, mert más, mint a többiek, ne hurcolják meg őt az utcán. Az egyiknek nincs köze a másikhoz, így van. Tehát, hogy a meghurcolás az egyik dolog, és az legyen büntetendő, hogy a Dani mondja, ugyanakkor nyilván hát a felnőtteknek, a szülőknek oda kéne hatni a gyerekre, ha már úgyis testileg egy picit túlgyarapodott, akkor a chipses zacskót azt tegyük félre, azzal is egyetértek. Halleluja! Az én Szabolcsom táncolna, üzeni a 4 éves speciál a gyerekéről, tehát a Nikára táncolna. Sziasztok, viselkedj úgy másokkal, ahogy szeretnéd, hogy veled viselkedjenek. Én ezt mondom mindig a fiamnak, hajni, jó veletek a reggel. Sziasztok, a kisfiam Alex táncikált, bár kicsit eltorzult az arca közben. Üdv Andrea! Nem érted. A fájdalmas tánc. Mi ez a szörnyűség? Igen. Na, Misi játszik velünk. Hello, Misi, szia, jó reggelt! Sziasztok, jó reggelt! Szia! Higgadt, megfontolt ember. Bölcs. Ezt eredményezi a Nikásza Perimenó. Vagy izgult? Na jó, akkor figyelj, kezdjük el, 20 másodperc, Daninál van az óra. Indíts, Dani. Tessék, hallott, hogy unalmas. Daryl Hannah. Unalmas. Jane Austen. Unalmas. Sunai Linda. Kicsoda? Sunai Linda. Hát ez az. Unalmas. Igen, Sárosdi Eszter. Ő mit vétett Petra? Milyen nevek? Unalmas. John Wayne. Hallott. Karel Gott. Unalmas. Luciano Pavarotti. Hallott. Jó. Egy hiba volt. Egy hiba volt csak, úgyhogy Jane Austen 1817-ben hunyt el. Ja, Ő nem unalmas. De én modern neve van. De én is rákérdeztem, ki az. Igen. Megbocsátjuk. Viszont a Sárosdinál jól tartan. Úristen, ezek a nevek. Híradós egyébként. Nagyon jó voltál, gratulálunk, tiéd egy Music FM-es aranytáska. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szívesen. Nagyon szívesen. Misi, látod, túl vagy rajta. Szép volt. Köszi! Szia! Köszönöm. Sok Hello. sikert nektek. Szia. Köszi, szia. Gyerekek, ilyen sorozatgyilkos, hát nem is tudom, hogy volt-e több. Charles Mansonról van szó, akiről majd beszélni fogunk, illetve hát majd róla indulunk el, mert ő 80 éves, azóta is börtönben van. Ha jól tudom, 11 áldozata volt, többek között Roman Polanski felesége, akit 8 hónapos terhesen szúrt le. Jaj. Hány éves volt? 14? Ki a... Polanski feleségem. Nem. Tudom, Ne most tegyünk úgy, mint nem lenne pedofil a Polanski. a Polanski pedofil, de később vált azzá. Ja. Így van. Na jó, de nem ez a témánk, hanem a témánk az, hogy Charles Manson, aki 80 éves és börtönben ül, teljesen megérdemelten, képzeljétek el, hogy megnősül. Egy 26 éves nő beleszeretett, soha nem fognak együtt élni, soha nem fognak együtt csinálni különböző dolgokat, de hozzám egy feleségül. Ez már önmagában elmebetegség, vagy tényleg az van, hogy a nők vonzódnak a rossz fiúkhoz. De ennyire rosszak, hogy nem fél ez a lány egyébként? Hát ezt nem értem. Hát nem tud vele mi történni. Hát a lány apja elmondta, hogy én tudom, hogy az én vőm, vagy hogy hívják ezt, nem fog hozzánk, nálunk sose betenni a lábát a házba. Jó, de amikor a lány bejelenti az apjának, mert azért egy csinos lányról van szó, egyébként a Facebookon megnézhetitek, akkor apa nyugodt szívvel mondta azt, hogy persze menj hozzá. Tehát nem értem, hogy nincs visszatartó erő. Én nem tudom, én sose pofoznám a gyerekemet, de akkor biztos. Akkor igen. Akkor Még, biztos. ha ilyen gyerekem lenne. De tényleg, szóval van valami, hogy a rossz fiúk, azok valahogy bevonzák a nőket, sokszor a jó nőket, és erről fogunk majd beszélni, hogy ez miért van így, miért szeretik a nők a rossz fiúkat. Ezzel kapcsolatban küldhetek már is egyébként véleményeket, csajok, akiknek tényleg rossz fiúk jöttek össze, és hogy mi a vonzó bennük, a szaguk, vagy mi? A kopasztarkó. De nem mindegyik kopasztarkós. Ráadásul fel fogunk hívni egy rossz fiút, Gangsta Zolit, és megkérdezzük, hogy ő neki milyen tapasztalata van ezzel, illetve feleségét, Mónit, aki majd elmondja, hogy miért pont a Zoli, akinek tényleg olyan rossz fiú híre van, holott egyébként egy tök jó srác. Ugye? Bírom nagyon. Én Nem is, tudom, hogy mennyi igaz ebből, hogy ő tényleg mennyire rossz, de ezt már ezt is elmondja, mert hogy külsőleg meg nyilván viselkedésben tényleg egy igazi rossz csonnak számít, de nekem az a flashem, hogy ők veszik le a leghamarabb az ajtóban a cipőt, hogy ne sarazzák össze a metlakit. Kíváncsi vagyok, hogy náluk ez így van. Na, de a rossz fiús image az ott van, és hát igen. Zoli, ha másképp nem verbálisan biztos, hogy rossz azt fiú. tudni. Tehát meg nem lehet egyszerű vele együtt élni a mai napig. De hogy meg akarják ezt szeridíteni a nők a rossz fiúkat. Igen. Tehát, hogy ez a cél, mondja Petra, igen, akkor viszont nagy baj van. Igen. Miért? Lányok, miért vonzódtok a rossz fiúkhoz? Ez itt az alapvető kérdésünk, és ezt már egy picit tovább boncolgatjuk. Bella Gabi hírei után. 6-tól 10-ig a hazai reggeli rádiózás legendájával, Bocskor Gáborral. Ehhez nem tudok.
A Tokodi Terminátorral, István Dániellel. Hasta la vista, baby. És a nővel, akinek a hangjára édes a reggeli ébredés. Búvok nektek ezentúl is. Bordán Petrával. 7 óra múlt 10 perccel, jó reggel, sziasztok! Ez az első téli nap, állítólag valahol még havazás is. Igen, Bessenyei Szabi mondta, M3-as, hogy az Füzesabony M3-ason. környéken. Igen. De gondolom nem marad még meg, mert pluszokban vagyunk. De már mondják egyébként havas eső, havazás. Igen? Itt nem, de az északi középhegység tájain. Nem tudom, hol van. Az északi középhegység? Északon is középen, de már... Nem tudom, hol van. Mondjuk a Mátrában már lehet hó. Mátra? Igen. Megvan, ott átrepültem felette. De csak azért. Hát azért tudom, igen. Meg Mátra, itt tudom, hogy északi középhegység, azt nem tudom. Na jó, gyerekek, ez milyen egy, hát nem is tudom, morbid téma, de ahogy indul, az a morbid, mert hogy Charles Manson, az amerikai sorozatgyilkos a 60-as évek végén követel nagy bűntényeit, és csukták is le egyből. 40 éve van börtönben most. Itt az egyik legnagyobb bűntény, amit elkövetett, az elnézést, Roman Polanski híres világhírű filmrendező akkori feleségének, Sharon Tate-nek a meggyilkolása, aki egyébként a meggyilkolása pillanatában 8 hónapos terhes volt. És a gyerek megmaradt? Nem maradt? Nem. Ezt az egy bűntényt hadd mondjam el, ez augusztus 9-én volt 69-ben, Sharon Tate testén 16 készszúrás volt, ebből 5 önmagában is halálos. Tate nyakán kötél, ami összekötötte jó barátjával és egykori udvarlójával, James Sebringgel. További 3 halott volt még a helyszínen, 2 a ház előtt találtak meg a gyepen, őket szintén leszúrták, egyet pedig a kocsiban főbelőve. A következő éjjel pedig a boltos La Bianca házaspárt találták hasonlóan. Ő azt mondja egyébként, Charles Manson, nagyon, tehát a leghíres, még pólók is vannak róla, mint egy Che Guevara pólók, úgy árulják. Ez elképesztő, hogy ő egyébként nem ölt meg senkit, ő csak feltüzelte a társait, és így vagy úgy, de 11 ember meggyilkolásához van köze. Charles Manson 80 éves jelenleg, tölti a börtönbüntetését, nem is értem, hogy miért nem végzik ki. A lényeg az, hogy most képzeljétek el, és feltettük a Facebookra a képet, ember. Egy 26 éves lány, vagy nő, vagy nem tudom, hogy mondjam, beleszeretett. Ráadásul tök vonzó, tök helyesen néz ki. Látszik rajta, hogy nem százas. Nézzek ezt a tekintetet. Ha ránézel, azért szép. Nézd, olyan, úgy néz ki, mint Alanis Morissette-re, igen. Nem normális, de egyik se. Nézd már, ez az álompár. De érted, mit mondod? Tehát nem egy csúfság a lány, hogy nem tudom, nem talán. Tehát jó, neked gondolom még a Manson is bejön. Dehogy jön be, Isten. Olyan cuki, mi jó? Dehogy kis cuki Manson. Itt a fényképen látjuk egymás mellett őket egyébként a börtönben, a lány átkarolja, ő karba tett font kézzel áll, és ilyen, még mindig ilyen gyilkos tekintete van, nem tudom, nem tudok ettől elvonatkoztatni. Szóval a kérdés itt az, hogy ez hogyan történik az ilyen dolog. Tehát mi kell ahhoz, hogy egy 26 éves lány beleszeressen egy híres, hírhedt sorozatgyilkosba, aki soha büdös életben nem jön ki a börtönből, soha még egy légyottot sem fognak engedélyezni nekik. Nem hálhatják el a nász éjszakán? Úgy tűnik, nem, legalábbis most nem. Tehát, hogy később aztán engedélyezik-e, nem tudom milyen kérvények után, ezt nem tudom, nem is ez a lényeg. Soha nem tudja bemutatni a szüleinek, véletlenül a szülők nem is nagyon kíváncsiak rá. Hogy lehet az, hogy egy ilyen pasi bevonz egy ilyen nőt, szerintetek? Bolond a nő, nézd meg. Ja, ennyi. Figyelj, én olvastam egy cikket Ambrus Attilával, és ő elmesélte, hogy nők konkrétan, amikor ő börtönbe került, ugye viszkisről van szó, igen, akkor meztelen fotókat is küldtek neki, sőt, házassági ajánlatot tettek neki, nagyon jó csajok. Tehát jó nők, nem arról volt szó, csak egy kicsit őrültek. Hát megsajnálják szerintem a csajtól. Börtönben van, jaj, szegény. Nem. Én azt gondolom, hogy ez a rosszaság, ez a rossz fiúság, ez a álgengszterség vagy gengszterség, ez valahogy vonzza a nőket. A rossz fiúkat meg akarják maguknak kaparintani, csak ennek a pszichét nem értem. Neked te ezt nyomon tudod követni, Petra, mint nő? Abszolút. Én kislánykoromban, és ezt még nem mondtam már soha, de most bevallom, voltak olyan kis ábrándjaim, hogy én egy maffiózó felesége szeretnék lenni. Tehát ilyen 11-2 éves koromban. Ehhez képest jött a Tomi. Igen. Mert ilyen kis romantikusnak gondoltam. Ez a magyar mafiózó, vagy az olasz? Olasz, jól öltözött, gyönyörű. Akkor néztem a Keresztapát nagyjából, és akkor így képzeltem el, hogy Keresztapa is elég öreg volt. Nem, hát a filmben nyilván játszottak azért mások, nem csak Marlon Brando, és tudod, úgy képzeltem, hogy ez... a bűn, vagy erotikus, szexi az, hogyha valaki elkövet valamilyen, nem tudom, rossz tettet. Erotikus, szexi, és azt gondoltam, hogy ez egy nagyon romantikus dolog, mert azért láttam, hogy ők tudják kényeztetni a nőket, de közben bennük van az, hogy mindenki retteg tőlük, tudod, és a nők szeretik azokat a pasikat, akik felhívják magukra a figyelmet, van tekintélyük. Jézus, de ezeknek eljárám a kezük is de otthon. Azt nem gondoltam, azt nem vizualizáltam nyilván 10 évesen, tehát én egy ilyen kis rózsaszín habos-babos dolgot képzeltem. Kapsz egy kolumbiai kendőt, aztán majd rájössz, hogy mi az a vannak mafiózók, vannak rockzenészek is, tehát ők is, ugye van egy pár példa itt a külföldi
hollywoodi sztárvilágból. Igen, hoztam nektek néhányat. Ugye először is Taylor Swift, aki Grammy-díjas énekesnő, és egy gyönyörű szőke csajsziról van szó, ő azt mondja, azt hiszem minden lány álma megtalálni a saját rossz fiúját a megfelelő időben, amikor többé már nem akar rossz lenni. És igaza van, mert a lányok így gondolkodnak, hogy megtalálod, és ő már csak a tied, te megszelídítetted, tudjátok, mint ez ismertszer. Hát megérkeztünk, drága barátok. Megszelídítetted. Igen, Hát na ez jó, a de lényeg. hát nem, ezt az egyet nem értem. Tetszik a rossz fiú, vonz a rossz fiú, stb. Megszerzem a rossz fiút, Igen. és utána meg akarom változtatni. Hát elveszi azt a varázsát, azt a pluszt, azt Nem. az extrát, azt a... Nem, mert hogy kihívás az, hogy a te kedvedért ő otthon baromi, cuki aranyos, meg nem tudom milyen, de közben kifelé azt gondolják, hogy ő egy rossz fiú. Érted? Tehát a lányokban valószínűleg ez mozog. Ugyan már. Gondolom Menj a Rihanna-ban is. cirkuszba, oroszlánnal próbálkozzál, azt szeridíts meg. Most az a egyébként nagy kihívás. írt az én párom, Na mi? Andi, azt mondja, megszelídíteni. Szerintem ezzel a kérdést, szerintem ezt a kérdést ezzel a szóval nekem tették fel az országban a legtöbbet, ugyebár. Igen. Te se voltál egy matyóimzés az Andi előtt. És voltam egy matyóinzés az Andi előtt, de ugye nem bűncselekményeket követtem el, Nyilván, tehát mit tudom én, persze. egyszerűen a hírem volt az. Ugyanakkor igen, tehát a megszerítésre való kísérlet, vagy irányuló kísérlet, azt én is érzem. Tehát például otthon miért ne káromkodhatnék? Tehát ez egy nyilván a gyerek előtt kevésbé. De az ember érzi ezeket a kísérleteket, hogyha jól csinálja a nő, akkor azért meghagyja olyannak, mint amilyen volt. De általában tényleg az van, hogy gyakorlatilag laposra akartok simítani, vasalni Nem, az bennünket. butaság Te szerintem. megszeridültél, papa. Hát én véletlenül de jól mondod egyébként, véletlenül a gyerek miatt, tehát a papa, Igen. vagy apaság az, ami változtat. mondjuk azt, hogy nem azt, hogy megszeridültem, mert azért a gondolatvilágom és az érzelmi világom az hasonló, hanem adott még egy plusz aspektust az én lényemnek, ami addig nem volt. Na de látod, azért kell a nőknek az a férfi, mint amilyen te is vagy gondolom azért vonzódnak a nagyon rossz fiúkhoz, mert úgy gondoljuk, hogy ők igazi férfiak, tőlük De miben? akarjuk mi az De örökítő miben? anyagot. Az örökítő anyag érted? kell. És utána úgyis megszelidültök, Hát igen, amikor már ékes ott van a bizonyíték gyerek. a Balogh Tamás. Nem, ő Tönkretetted. nem az. De. Ő nem egy rossz fiú. De egy sosem nagy volt kickboxer volt, egy igazi nagy sikátoros srác. Sikátor gyerek. Igen, megismerkedett a Petrával, az ennyi. A Bear Grylls maradt egyedül a régi múltból. Rossz ránézni, Igaz szegény. ez? Igen, amit már csak almaszeletelésre használ egyébként. Az. Nem, sose volt ő rossz fiú. Igen, arra. Nem, ő Tényleg? nem volt szerintem rossz fiú De soha. a Tomi Hát de honnan egy tudod? igazi Nem is férfi volt, egy ismertem. belevaló srác. De attól még a bocsi is igazi férfi, hogy kicsit megszelidült, érted, a gyerek hatására. Attól nem veszíti el a férfiasságát. Ő is ugyanolyan Jó, dögös, ugyanolyan jól néz nem csak az a kemény férfi, érted, aki Persze. felrúgja a kukákat Igen, és ninjáskodik és Vád Szent Lászlón, tehát én nem... Nem, abszolút. De ha nem volt kemény, akkor miért kellett neked ez a papucs? Nem, nem papucs. Te nem is ismered, te bolond. Gyerekek, beszéljünk arról, hogy mi vonzó a rossz fiúban. Még mindig itt tartok. Tehát az előbb mondtál egy szempontot, hogy az ágy. Tehát, Igen. hogy többet vársz egy rossz fiútól az ágyban? Abszolút, Nem azt azt várod, gondolod- hogy kevésbé van tekintetted a kis finom, kis Hát néha a redőidre? lányoknak jó, azt tudod, hogy így odavágják őket a falhoz? Néha. Szekrényhez? És Gyere, hogy ezt odaváglak így- én téged, De nem úgy, párkapcsolat ahogy nélkül. te, édesem, nem úgy, egészen máshogy. Tehát, hogy néha szeretik, ha kemény, és azt gondolják már, hogy a Azt szerint pasi, világos, ha a értem. pasi kemény, Igen. és azt gondolják, hogy ezt egy másik, mit tudom én, egy ilyen kis szemüveges könyvmoly fiútól nem kaphatják meg. Na. Egy sebb hely, egy heg az arcom. Azt én imádom. Ja. Én imádom. Gyerekek, Egy tetkó valahol. Nagyon szeretem azt, amikor valakinek vannak, ami másnak hiba. Tetkót is szeretem? Azt is szeretem. Van a persze. Tominak anyám szívben a kis kezén. Egyébként azt viszont nem értem, hogy Rihanna és Chris Brown ők hogy tudtak, mert ugye Chris Brown egy tipikus rossz fiú. Azt értem, hogy először miért vonzódott hozzá, de amikor már elkalapálta, és ugye Igen. ezért az egész világ láthatta, hogy nézett, hogy utána miért ment vissza hozzá, vagy például Whitney Houston és Van Bobby egy Brown, függőség, ezeket nem hát értem. van ilyen is, tehát valaki szereti a verik. Ezt Igen. most tényleg, hát ez a pszichológusok már elmondják Igen. neked. Jó, én azt gondolom, hogy lapozzunk, és hívjunk fel egy rossz fiú és a feleségét, egy rossz fiú házaspárt akartam mondani. Szóval Gangsta Zolit és feleségét Mónikát, hogy külön-külön vannak jelenleg ebben a pillanatban, tehát úgy értem, hogy topográfiailag, tehát nem egymás mellett vannak, és kíváncsiak, hogy Zoli hogy éli azt meg, hogy őt meg akarják-e szeridíteni, és hogy küzd ellene, és mit csinál ellene. Illetve Mónit, hogy miért pont Zoli? Tehát nyilván a rossz fiú image az ott volt, és mi az, ami vonzotta. És a hallgatóktól meg majd azt szeretnénk megkérdezni, hogy tényleg egyrészt ugye nyilvánvaló, hogy miért a rossz fiúkat válasszátok, lányok. Másrészt például egy rossz fiú, mondjuk mondjál valamit, egy tetkós, nem tudom. Sebhelyes arcú, nem tudom, az mondjuk jobb-e az ágyban, mint egy informatikus? Szerintem igen. Hát Heidi Klum se véletlenül volt Szillel. Igen. Igen.
Jó, de ezt majd egy picit később megbeszéljük, egy pár perc múlva hívjuk Gangsta Zolit és feleségét, Mónit. Összehoztuk őket, Istvan Daniel, Gordon Petra, and the legend. hogy még jobban összehozzon bennünket. He is Bocskor Gábor. Fél 8, ez pontosan 6 perc múlva, és hát érdekes ez a téma, mert Charles Manson, a sorozatgyilkos most kap egy feleséget, egy 26 éves nő beleszeretett, és bár sosem fognak együtt élni, de az esküvő az meg fog történni, és a témánk az, hogy miért szeretik a nők, sokszor a jó nők, a rossz fiúkat. És ígértük ugye, hogy Gangsta Zoli és felesége Móni mindjárt nyilatkoznak nekünk. Zolinál kicsengett a telefon, kinyomta a Petrát. De most a Gyuri próbálja, és reméljük eléri. Majd teljesen kikapcsolta. De hát ilyen a Zoli, hát nem lehet haragudni rá, viszont a vonalban itt van Zana Mónika, azaz Zoli felesége. Szia, mondta, jó reggel. Jó reggel. Hello! Sziasztok, jó reggel! Hello! Milyen a kedved ma reggel? Hát egész jó, köszönöm szépen, az időt nem hagyom, hogy befolyásoljon, úgyhogy próbálok. Te, a Zolival is megbeszéltük, aki nem tudom, hogy helyileg hol van most, de éppen kinyomott bennünket, ő most alszik, vagy miben zavarjuk? Figyelj, a Zoli olyannyira rossz fiú, hogy most éppen per pillanat a gyerekünket viszi az iskolába. Ja, értem, aha. Úgyhogy... Megszelidítettem. Ügyes vagy. Hogy olyannyira. Jó, hát oké, hát akkor én is ki szoktam kapcsolni akkor a telefonomat. Figyelj, Monca! Ez most tényleg az alapkérdést teszem fel neked, hogy szerinted, és nyilván tudsz erről mesélni, mi vonzó a rossz fiúkba? Tehát miért nem egy informatikus van melletted? Hát ugye a nőknek általában mi vonzó a rossz fiúkban? Igen, és aztán külön a tesztorid is, igen. Hát... igen, ezzel gondolkodtam egyébként már többször, mert hogy biztos, hogy ennek van valami olyan háttere, hogy egyáltalán mitől rossz egy rossz? Tehát ez is kérdőpont kérdése. Így van, hát nyilván ez az image. Tehát az image az most nem csak a sztárokra értendő, hanem egy hétköznapi ember, és van akinek olyan, nem is tudom, olyan nagyon domináns, vad, így van a benyomás, amit kelt, és ez vonzó lehet a nőknek. A Zoliról mi volt az első benyomásod, amikor láttad? Hát az Zoliról az volt az első benyomás, hogy valószínűleg nem normális ő. Tehát, hogy és én meg világ életemben szeretem a nem normális embereket, tehát, hogy volt egy kicsi önazonosulás ebben a sztoriban, hogy mindkettőnk a magunk módján azért egy tárgyadó típusúak vagyunk. De hogy közelített fel, így leharapta a füled egyből, vagy tehát mi volt a flört? Flört. Zoli és a flört. A Zolis flört. Milyen volt a Zolis flört? Tehát, hogy ez azért... igen. Nem, hát nála azért a flört az abban kimerült, hogy úgy nagyon komálná, hogyha így megadnám a számomat neki, és akkor hát így tágban nyílt szemekkel azért leszögeztem neki, hogy engem azért ne keverjen össze így azokkal a csajokkal, akik így ilyenkor így elbomlanak a gyönyörűségtől, tehát én nem az. De milyen gyorsan bomlottál el a gyönyörűségtől, Móni? Hát azért ott eltelt egy jó pár beszélgetés, meg telefon, meg mindenféle, amitől természetesen imponáló lett az, hogy hát azért ez a hülye azért nem is tud annyira hülyének lenni, mint ahogy kinéz, meg azért ő tud normális is lenni, hogyha nagyon akar. Persze ez egy nagyon jó csali volt annak idején annó, de hát erre is kellett azért energiát szánni, hogy ezt a csalit úgy tudja mozgatni, tehát... Te szagoltál már informatikust? Hogy? Szagoltál már informatikust? Tehát milyen nem tudom, a testszaga? Nem tudom. Milyen az Zoli testszaga? Tehát vad? Ja, hogy most itt a felromonokra gondolunk. Igen, pontosan. Mert hogy nyilván a csajoknak ugye azért ez genetikailag kódolva van, hogy mindig az alfák felé húznak, hiszen lekanyarodunk, vagy kicsit visszamegyünk ugye az evolúcióba, azért mindig a nőstényállatok azokhoz pártolnak úgymond, vagy ragaszkodnak, akik esetleg az utódnemzésben alapot szolgáltathatnak. Hát, amiben a Zoli nagyon sikeres volt, de azt mondd meg, hogy például igaz-e az, hogy a vad emberek, most akkor mit tudom, a Zolit idézőjelben tegyük ide, jobbak az ágyban, tehát a Zoli elvárásaidnak megfelelő volt az ágyban? Hát bocs, nézd, hát ez megint csak nézőpont kérdése. Hát volt egy kép, de az igényed fölé vagy alá lőtt?
Őszintén? Kérdezzük meg őt, hogy neki mi a véleménye. Itt van. Nem tudjuk elérni. Próbáljátok meg újra. Próbáljátok meg fölhívni a Zoli. A témát is megijedt a Zoli. Lehet, hogy megijedt a témát. Hát azért ő annyira nem ijedős, mert a maga módján ő nagyon, hát ismerjük őt, azért szerintem mindannyian a maga módján ő ezt nagyon-nagyon jól tudná kezelni. De egyébként visszatérve a témára, ugye az ember azt is elképzelhetné, hogy egy rossz fiú, az mondjuk nincs tekintettel, tehát most itt az ágy dologra gondolok, nincs tekintettel a partnerére, és csak vad, és mit tudom én, vagy pont az, hogy ő még ebben is, nem is tudom, nagyot akar teljesíteni. Tehát ilyen téren tudsz valamit mondani? Arra vagy kíváncsi, hogy öncélú esetleg, vagy... Igen, tehát az a vadság az olyan ősi, vagy inkább azért teátrális, mint egy showman? Hát ez reális kérdés. Figyelj, megmondom őszintén, hogy nem igazából, tehát hogy én nekem nem arról szól ez a sztori, hogy most azt vizsgálgassam, hogy most olyan milyen szituációban képzeli ő magát, és most egy viselőadást ugye avaz. Bocsit, nagyon érdekli, ki kéne próbálnod. Köszi! Igen. Figyelj, Móni, mikor láttad a Zolit utoljára sírni, például? Láttad hát már? Lányatok születésénél biztos sírt, nem? Ott nem láttam, megmondom miért, mert ott én nem, tehát én ott aludtam. Ja. Igazából én ott nem láttam őt sírni, de azt hiszem, hogy akkor pityergett utoljára, amikor az első kis kutyája meghalt. Diego. Tehát azért ugye megint is felvetett az a kérdés, hogy mitől rossz. Mert attól függetlenül, hogy úgy néz ki, mint egy vadbarom, és néha úgy viselkedik, azért ő egy rettentő néző lény tud lenni. Abszolút. Figyelj, nem tudom, hogy te tettél kísérletet arra, hogy megszeridíts. Most bármit is értsünk ez alatt, de ugye általában a nők azt a hibát követik el, hogy megszerzik maguknak a vadfiút, és aztán elindul a szeridítési folyamat, ami viszont azzal jár, hogy tökre elveszti a karakterét. Neked volt-e olyan, hogy bármiféle viselkedését, vagy a zoliságát próbáltad tompítani? Az zoliságát tompítani én igazából soha nem próbáltam megtompítani. Megmondom, hogy miért, mert őt igazából ugye ettől lett Zoli, hogy ő ilyen. Na most nyilván ugye én nem szerettem volna azt, hogy ő a karakteréből bármit is vetítsen, hiszen akkor ő már nem Zoli lesz, és nem, ez egy kicsit olyan, mint amikor beleszeretünk valakibe, és utána várjuk el, hogy olyan legyen, amit valójában mi szeretnénk. De hát akkor már nem azt szeretjük, akibe beleszeretjük. Ez így van, de ez így is volna helyes, hogyha ez így van. Na jó, nem tudjuk megkérdezni a másik felet, mert Zoli kikapcsolt telefonnal mászkál egy iskola udvarán. Sír valahol. Sírva. Neked nagyon köszönjük, puszilunk, köszi szépen, hogy voltál. Puszi nektek. Puszi, szia Móni! Szia. Hello! De ő tök jó fej egyébként, Móni, nem akarta megszeridíteni. De látod, de nyilván valamennyire sikerült neki, hiszen mégiscsak van közös gyerekük, tehát csak annyira kell, ügyesen csinálta nagyon, hogy így ne érezze azt, hogy megszelítette. Azt nem tudjátok Móniról, hogy Móni boxoló volt, tehát azért így van. Na jó, hát akkor kérdezzük meg a csajokat. Csajok, szerintetek miért szeretik a csajok, hát nyilván csajok tudják megmondani első körben, elsősorban miért szeretik a csajok a rossz fiúkat, illetve, hogy tényleg tud-e egy informatikus olyat az ágyban, mint egy rossz fiú? Azt írják, hogy tud. Nem hiszem, az nem lehet. Azt írják, hogy a férjem informatikus, de vad az ágyban. Nem hiszem, ilyen nincs. Nem tud. Nem tud. Láttad az informatikusok buliát, azt a fényképet, tudod, hogy keringett az interneten? Ez leveszi a kis papucsát, tudod? Nem. Ránézésre nem lehet. Tehát egy rendszergazda nem lehet jó az ágyban. Szerintem ez hülyeség. Én is végzett informatikus vagyok. Van valami. Rossz is vagyok az ágyban. Nem, te óvóbácsi vagy szívem. Jó, miért szeretik a csajok a rossz fiúkat, és tényleg jobbak-e az ágyban, mint a rendszergazdák? Ez itt a nagy kérdés. 0672 89 89. Nagyon szeretted? Mindig is vágytál rá. Azóta is vártad, hogy egyszer visszatérjen. Mostantól itt van. Az új önindítóban. Bocskor Gábor, akinek a nevéhez fűződik Magyarországon a reggeli rádiózás. István Dániellel és Kordán Petrával. Élőben. Csak a 89 Music FM-en.
3-800 pontosan 5 perc múlva, és a rossz fiúkról beszélünk, hogy a csajok miért szeretik a rossz fiúkat, és sok SMS jött az informatikusok mellett is. Téged egyébként. Igen, helyes, hát nem baj. Informatikus van itt, és kikérik maguknak. Igen, de volt olyan, aki kedvesen is írt, hogy bocsi, informatikus vagyok, ragyogó az ágyban, és egyébként imádlak. Tehát volt ilyen is. Ilyen is volt. De egyébként egy informatikus ne legyen mérges, az idegen tőle a dű meg a méreg. Tényleg, az informatikus legyen szelíd, szemüveges és kockás inges. És nagy hasú. Így van, így van. És pattanásos. És rossz az ágyban. És büdös a szájam. Üzenik, hogy nem vagyok prűd, elég vad a fantáziám. Volt olyan infós pasim, akinek több terabájtnyi erotik film gyűjteménye volt. Nyilván a számítógépen nem tudtam neki újat mutatni. Ő annál többet, mikor a segédeszközök jöttek szóba, ő csak annyit mondott, van főtt kukorica. Volt, ami sok volt, nem volt egy hosszú kapcsolat. A jó kifejezés rá az abszolút beteg. Puszi Melania. Ja, hát igen, ezen beszélgettünk egy picit, azért a főtt kukorica az könnyebben morzsolódik. Igen, így van, és aztán a gyűrűs izmok nem tudják azt hát nem annyira napfény elé kilökni. Mi van, Gyuri? Szégyed már? Nem tudnád, miről van szó. 2 méter, üzenik, 2 méter és 110 kiló vagyok, informatikus és rossz fiú. Az ágyban is, mosoly. Petra, én vagyok a szemüveges informatikus. Hidd el, ha megmászlak, azonnal megutálod a rossz fiúkat. Üzeni Otto. Otto! Micsoda informatikus név. No, men. Aztán rossz fiúkban több a tesztoszteron, amihez ösztönösen vonzódnak a nők. Virág. Így van, a Facebookon is ezt írja nekünk Németh Gabriella. Sokszor a rossz fiúknak nagyon szép a lelke, viszont a rossz fiúsággal leplezik a gyenge lelküket, és erőt sugároznak. Ezért szeretik őket a csajok. Sziasztok, az egyik barátnőmet kérdeztem erről, azt mondta, azért, mert a rossz fiúkban nem tudnak negatívan csalódni, míg az átlagban sokkal jobban csalódnak. Jók vagytok, Peti, Kecskemétről. Tehát, hogy eleve rossznak könyvelem el, tehát nincs negatív meglepetés. Azt kapod, amit választottál. Na jó, akkor nézzük meg, kik vannak a vonalban. Itt van velünk először is... Mi? Nem, de leragadtam. Jön a Mirelit borsó és francia. Gyerekek, két lány vár a vonalban, az egyiknek rossz fiú, a másiknek fizikus pasia. Volt. Jó? Hallgassuk meg először Andit, akinek rossz fiú volt a pasia. Szia, Andi, jó reggelt! Sziasztok, jó reggelt! Üdvözlök mindenkit! Na, akkor neked biztos van válaszod a kérdésünkre, hogy miért vonzóak a rossz fiúk a lányoknak. Hát volt az én ex-rossz fiúmban valami olyan kisugárzás, ami tényleg vonzott engem hozzá, hogy ez a kinézete volt, az a markáns arcél, vagy a tekintetében valami, ezt pontosan a mai napig nem tudom megmondani, ez 7 évig tartott ez a... 7 évig voltál a barátnője? Aha. És volt benne valami erőszakos? A felesége? Ó, volt benne valami erőszakos is? Volt, igen. És az vonzott? Volt. Hát abban a pillanatban nem, mert hogy kiszámíthatatlan volt ez az erőszakossága, de mégis maradtam. Tehát valami mégis volt, ami úgy hozzáragasztott, amiben vele voltam. De nem a félelem miatt maradtál mellette, hanem egyszer egy ilyen körülírhatatlan vonzalom volt. Valami, igen. A félelem az már csak igazándiból a gyerek miatt lett aztán a végén, 7 év után. Hát mert ő látott dolgokat, és ott már sérült, és azt mondtam, hogy most akkor vége. Aha. Tehát, hogy de addig volt benne valami izgalmas, nagyon tudott szeretni, iszonyatosan szenvedélyes volt. Tényleg a szenvedély, erről még nem beszéltünk, az a fogalom, hogy szenvedély, az inkább kinézed egy rossz fiúból, nem? Mint egy informatikusból. Mint Ottóból. Hát kinézhető egy rossz fiúból egyébként, bár most a mostani kapcsolatom egy totál informatikus kinézetű pasi, aki elképesztő szenvedéllyel bír. De viszont vele ez a vonzalom az igazi. Tehát az a ránézek, és nincs az a úristen megmozdulott bennem valami, és mennem kell. Szóval ez nincs? Ez úgy nincs. Ez úgy a gyerekapjával még ugye mai napig is úgy, ha találkozunk, akkor olyan, ott mozog a gyomromban ez a bizonyos kis pillangó. A gyomrodban. Elhiszem. Andi. A gyomrodban, persze. Andi, köszönjük szépen. Igen, ott is. Nem erre gondoltunk. Nem. Köszi szépen, mindjárt meghallgatunk egy informatikusost, jó? Jaj, félek. Bocsánat, még előtte Krisztián feltett neked egy kérdést a Facebookon, bocsi. Miből gondolod, kedves Gábor, hogy a te kis rádiós szerszámod jobban teljesít, mint az informatikusoké? Ránézésre.
szakmafüggő. Ránézésre. Szerintem? Igen, abszolút szakmafüggő. Kockásink, szemüveg, számítógép, szerver, pici szerszám. Ennyi. Nem Krisztián, találjuk meg nincs meg a nagy has alatt. Jó van, Andi, köszi szépen. Én is köszönöm. Sziasztok, szép napot. És ezzel tényleg bekapcsoljuk az informatikust? Nem informatikus, fizikus egyébként. Ja. A pasi, és itt van velünk Zsófi. Hello Zsófi, jó reggelt. Sziasztok, jó reggelt. Szia. Na Zsófi, akkor te ennek gondolom ellent akarsz mondani, mármint amit mi itt állítunk. A jól fésült. Hát, igen, abszolút. Most amiket mondtak, azok sztereotípiák, tehát attól, hogy valakinek... Pontosan. Attól, hogy valaki fizikus, vagy attól, hogy valaki informatikus, attól ugyanúgy lehet szenvedélyes, játékos, kedves, és egy kis rossz fiúság is lehet benne. Tehát ez amikor félni kell a pasitól, szerintem az nem feltétlenül jó egy nőnek. Tehát nem vonzó. Mesélj már arról, milyen, amikor egy fizikus rossz fiú. Hát figyelj, most a magánéletemet itt nem teregetem ki nektek, de tud rossz fiú lenni. De egyébként házasok vagytok, vagy úgymond? Nem vagyunk házasok, de már nagyon régóta együtt vagyunk, ez ilyen gimnáziumi szerelem. És jó, de akkor mi a vonzó a fizikusban? Hát egyébként az én barátom pont nem úgy néz ki, mint egy fizikus, mert ő magas, erős, tehát majdnem 2 méter, úgyhogy hát ő egyébként nem egy ilyen tipikus fizikus karakter. De ott van egy ilyen tudóska? Tehát azért ott, mit tudom én, nézi a képleteket, meg ilyen kísérleteket csinál a... Nem, abszolút nem, ő pont egy evilági srác, de jó, bevallom, azért vannak olyan fizikusok, akik úgy tűnik, mintha más bolygóról jöttek volna, hát ő pont nem ilyen. Bocsi, kitettem neked üveges professzort, hogy legyen képet, hogy miről beszél. Nem, én Teleredéhez vonzódom. Ugyanúgy nem minden rossz fiú, tehát nem minden rossz fiú például olyan, akitől is félni kell, vagy akitől így akit... Zsuzsa, vagy Zsófi, hadd kérdezek valamit. Értem, abszolút. Van tetkója a fizikusodnak? Nincsen. Jó, ez nem feltétel, csak kérdem. Neked van tetkod? Nekem nincs tetkom, de szeretnéd, hogyha lenne? Nem, egyébként nem. Tehát téged nem vonz az ilyen? Engem nem vonz az ilyen, igen. Vajon mit tetováltatna magad? C-szeremszer delta T? C-szeremszer delta T, az a fajhőképletet. Olyanok vagytok. Így kell kiszámolni. Ja, Istenem. Jó, és mondjuk az ágyban nem akarok részletek, de ott tudományos? Tehát ott azért úgy érzed, mint egy fizikai kísérletnek az alanya? Nem tudományos. Nem méri a szögeket? Nem mondok. Nem méri a súrlódást? Ez az én titkom marad örökre. De cuki volt. Oké, jól van. Köszönjük szépen, meg Zsófi, és abszolút elhiszük neked, tehát nincs ezzel semmi baj. Szia! Rendben van, Köszi, szia! hello. Neked is, szia! És megnéztem Edét, nekem volt. is bejön. Ki? Telerede. Telerede nagyon vonzó, nekem is. Tiszavári Zita írt nekünk, mert hogy ő tud különbséget tenni, srácok, figyeljetek, nekem volt 25 éve igazi gangster pasim, börtönlélek, és nem volt egy nagy truváj. Az uram, a mostani építész, és igen, olykor tud állat is lenni az állat. Látjátok, a kivétel erősíti a szabályt. Tucunul játszunk, méghozzá nagyon nagy ajándékért, nyereményért. Így van, egy professzionális tabletet nyerhettek. 0670 2 89 5 89 Tucunul. Honnan tudnál? Persze a Tucunul. The webcam is active. Az más. 8 óra lesz 4 perc múlva, és gyönyörű üzenetek jöttek még itt az előző történetek, pedig a rossz fiúkról akartunk beszélni, valahogy belekeveredtek az informatikusok. És fontos, a szexuális téren tökéletes méretekkel rendelkezik Rita. Azaz Teller Edéné. Köszönjük, hogy írtál. És Robi a Facebookon pedig azt írja nekünk, hogy sziasztok, a lányok nekem azt mondják, hogy izgalmasabb és forróbb vagyok, mint rossz fiú az ágyban. De ő ki? Egy pasi, méghozzá Robi. De mi a hogy ő foglalkozása? rossz fiú. Ja, azt nem írta meg, csak ő rossz fiú. De hogy igen, tehát ő rossz fiú? Ő rossz fiú, ja, és ő a rossz lányok fiú, így definiálják, hogy izgalmasabb és forróbb az ágyba. Ezért szeretik? Forró, ezt mondja egy Forró. csaj egy férfira, hogy forró Hát vagy az látod. ágyban. Mondja, csak az más kontextusban. Na jó. Hallgassuk meg a Tamást, aki nem a témához szól hozzá, hanem szeretne nyerni. Hello Tamás, jó reggelt! Hello, sziasztok, jó reggelt! Te mivel foglalkozol? IT-s vagy? Nem, teljesen más a történet. A logisztikára lehet törekedni. És rossz fiú vagy? Voltam, igen, mert volt egy zenekarunk is, azért ott volt hosszaságra adott idő. Így van. Nekem az egyik legkontrasztosabb pár egyébként Vanessa Paradis és Johnny Depp volt. Igen.
Ugye Vanessa Paradis majdhogy nem ilyen, nekem ilyen szűzies képen van róla, lehet, hogy az a régi dal miatt, ahogy ott libeg és... Nagyon cuki volt akkor, 15 évesen még. És Johnny Depp, aki mindenképpen Keith Richards akar lenni, tehát ez totálisan azt az imidzset veszi át lassan. Így van. És ők ketten... Az a jó szépsű szociális mosoly a fején, így van. Így van. Na jó, Tamás, akkor Dani elmondja, hogy mi van. Portugál férfink van. Oh. És még azt sem mondom, hogy összetett szó. Nem lesz ez olyan bonyolult, és ne feled, hogy miért játszol. Na figyelj! Így van. Felvillanoise. Na jó. Na. Hát ez szinte úgy mondtam. Igen. Gratulálunk, a tiéd egy professzionális tablet a Generali házőrző lakásbiztosítás jó voltából. Ez olyan volt, mint a 28 éves John Wayne, amikor elindított egy lovat. Még egyszer csinálhatsz? Örülj még egyszer! Na? Tamás? Imádlak beleteket. Nem ezt vártuk, hanem az örömödet. Újra szerettük volna hallani. Hát most kiáltottam, te raktárba összeolvadtak. Na hát ezt akartuk, a kiáltást, érted újra? Újra mondjam? Léci. Oksa! Yeah! Mondtam. De mit mondasz? Zenélni időben megmarad. Mit mondasz, hogy buksa? Yeah. Így van. Mindegy is az. Buksa. Jó. Elmondtál mindent, Petra? Igen. Az ajándékról mindent? Okay. Tamás, akkor boldog emberként elengedünk utadra. Oké. Köszönöm benneteket, jók vagytok. Szia. Hello. Na, most jöjjenek a mesefigurák, mert végre. Találtunk egy listát. Azt hiszem az amerikaiak állították összeszedték a legszebb mesefigurákat, de az alapján, hogy kiket milyen vonzónak találnak a férfiak főleg. Tehát itt gyakorlatilag többnyire a Disney királynőkről van szó, vagy hercegnőkről van szó. Én hoztam egy csomót otthonról. Tehát, hogy meg tudjátok nézni, fogdosni őket, alánézni, mögé nézni, csak úgy, hogy ugye a lányomnak vissza kell adni. Jó? Én tehát a óvatosan. szeretném. Oké, te kapsz majd egy fiút, vagy többet, nem tudom, hogy mennyit hoztam. És ezt nézzük meg, hogy tényleg férfi szemmel vonzóak egyáltalán ezek. Tehát most gondolok itt Pocahontasra, meg Mulánra, meg Arielre, meg Hófehérkére. Mit monitorkodsz itt? Nem, azon röhögök, hogy hoztam babákat, kemény fiú vagy a stíles zacskóba. Így kell. Az igazi rossz fiú. Barbit stíles zacskóba. És nyilván vannak mesefigurák, akik a nőknek tetszenek, tehát ugye egyrészt ugye a herceg maga a Disney sorozatokból, de hát teljesen máshonnan is lehet meríteni. Tehát ugye Petra bevallott a Pinokkiót, ha jól emlékszem. Mici Mackót, bocsáss meg. Igen. És erre már is jöhetnek az SMS-ek, mert az érdekeseket vissza is hívnánk, hogyha mondjuk egy bárban találkoznál kedvenc mesefiguráddal, látod, hogy... Ez annyira jó, igen. Viszonylag szűrrel. Én szeretném, hogy felszedjen. Ott könyökön a pultnál, akkor hogy szednéd fel? Tehát ez érdekel. Tehát én konkrétan Pocahontasra bukom, ezért tehát én ezt így képzelem el, hogy most mi van, Gabi? Csak elképzelem. Igen, tehát hogy oda mennék Pocahontashoz, és én próbálnék nem rasszistának tűnni, mert ugye érzékeny az indián lélek. Tehát tényleg egy jó duma kell ahhoz, hogy Pocahontas felszed. Dani, ez nem... Kőkemény. És azon gondolkozom, hogy én mit csinálnék. Na hát ez az, még van időt gondolkozni. Én rendelnék egy viszkit fraknak. Na, te betegen vagy, mint én. Így van. Mind a kettő állattal. Ez kész. De én a mézes csuprot is akarom. Jó, tehát ez lesz a témánk, de előtte hírek Bella Gabival. Új indító. Reggel 6-tól 10-ig. A hazai reggeli rádiózás legendájával. Bocskor Gáborral. Ehhez nem tudok. A Tokodi Terminátorral, István Dániellel. Hasta la vista, baby. És a nővel, akinek a hangjára édes a reggeli ébredés. Meg annyival játszottam már meg annyiszor. Tehát a lányomtól elhoztam ezeket, ő pakolta itt nekem ki, akiket úgy nagyjából kértem. Nagyon érdekes ez a lista, mert hogy Amerikában összeállítottak egy igen izgalmas listát a Disney filmek hősnőiről, és ez a lista, ez talán a felnőtteket is érdekli, mert gyakorlatilag ez úgy lett összeállítva, ezek a hősnőknek a top listája, hogy a megkérdezettek többnyire ugye férfiak voltak, és férfi szemmel mennyire tetszenek ezek a hölgyemények, és
hogyha már itt van, akkor ugye belekattintunk egy pár ilyen képbe, meg majd kirakjuk a Facebookra is, de nézzük meg először a listát, és köszöntsük azt a fiatalembert, aki az előző témánál még ki volt kapcsolva, viszont ha már nőkről van szó, akkor őt is meg tudjuk szólítani, annál is inkább, mert neki is van kislánya, tehát lehet, hogy egyikőjüket, másikőjüket látta már, akár Barbie formájában, akár mesefilmben. Itt van a vonal végén Gangsta Zoli. Szia, Zoli! Szevasz! Jó reggel! Hello! Hello, bocsánat, nem aludtam ám, csak elfeledkeztem a megbeszéltekről. Mindegy. Amit a feleséged mondott, azt meg tudod hallgatni majd a Music FM honlapján. Lehet, hogy inkább nem akarom. Nem tudom. Csak szépet mondott rólad. Így van. Akkor jó. Na, Zoli, én nem tudom, hogy neked így spontán, vagy inkább majd mondjak-e, tehát spontán van-e kedvenc rajzfilm karaktered, nő, akit, hogyha mondjuk egy bárban talál... SpongeBob, de akkor nem. Nekem mindegy kivel, tehát a lényeg az, hogy egy bárban találkoznál vele, akkor fölcsípnéd el, fölszednéd el. Szandi a mókus, a SpongeBobból, az csaj. Ő is az állatokra bukik, nagyon jó. Nagyon beteg kinézetű a Szandi, ilyen békonka. De neked ilyenek, mert ugye itt a Disney például ezeket sorolja, hogy Hófehérke, Anna, Tiana, Merida, Elza, Hamupipőke, Pocahontas, ezek közül... A Merida az a kis vadorzó, az ilyen kelta, nem? Igen. Az, aki nyilaz? Vörös haja van, igen. Hát talán ezek közül talán az, de én azon gondolkoztam, hogy így tényleg, hogy fölcsölt, hogy mik a lehetőségeink, mert hogy ne ilyen nászát királylány legyen, azokat nem mondja, ez egy kis testesebb nincsen, nem Shrekből Fiona. hanem ilyen gyúrósabb nincsen. Hát a Shrek maga, de... Igen. A Shreket átoperálják? Azon elgondolkozom. Na, de most akkor Fiona, mert valahogy el kell döntenünk, hogy te belépsz egy bárba, ott könyököl az asztalnál, akkor ki? Szandi a Mókus? Ne, a Szandi a Mókus, azt talomba rakjuk. Igen. És akkor legyen az, hogy a Merida és a Fiona. Tehát azok között... A Merida és a Fiona, oké. Te oda mész hozzájuk, és mind a kettejük vállára teszed a kezed, és azt mondod, hogy... és melyikre indulnál rá? Tehát... Hát hagyom, hogy ők megharcoljanak értem, nem is leülök, akkor én itt lennék. Hello. Leülök, és csak tessék, lehet csinálni. Mi volna a célod velük így első nap? Tehát csak ismerkedés, mint ahogy a feleségeddel is, tehát még egy csomót SMS-eztek, meg lelki dolgokról beszéltek, ahogy Monca elmondta, vagy egyből vinni a hotelbe? Hát először a hotel, és utána SMS. Ki kell próbálni. Na jó. Igen, tehát zsákba macskát nem veszünk. Jó, SpongeBob fiú, ugye? SpongeBob remélhetőleg fiú, én úgy tudom, de lehet, hogy dász. A németeknél tudod, a derdi dász. Ja, hogy semleges, igen. ő fel van tetoválva valahova a testedre. A SpongeBob és Tunyacsápa együtt, de ez egyébként a feleségem együtt tetováltuk még a hőskorszakban. Őnek is van egy Tunyacsápja, csak neki nem lett olyan szép, és ő elkezdte kivetetni. Most úgy néz ki a Tunyacsáp, mint egy ilyen, hát ilyen elszart Tunyacsáp most de az enyém az makulátlan érintetlen, hogy kicsit megkopott. Tehát most van egy előadásunk a Duma Színházban, és ott azon viccelődnek, hogy kivetítik a Tunyacsáp tetoválásomat, és ez nem megy a vicc, meg a SpongeBobot. Zoli, egyetlen egy kérdés, még aztán engedlek hokizni. Jó, ez a Fionával megyek hokizni. Így van. De egyetlen egy kérdés, ugye itt egy hölgy van közöttünk, a Petra, hogy ilyen szempontból ajánlanád, tehát férfi szempontból teljesítmény, ágy, ilyesmi, ajánlanád a SpongeBobot Petrának. És hogy a Patrikot, a tengeri csillagot, aztán nagyon okosat. Okay. Zoli, köszönjük szépen, jó játék. Indulok a jégre. Így van, indulj a jégre, köszönjük szépen, Gangsta Zoli. Hello, ciao. Szia. Nincs az a téma, Zoli ne tudna hozzászólni. Így van. Na jó, nézzük meg, Hófehérke végzett az utolsó helyen tulajdonképpen. Ő az enyém? Hófehérke, ő csak piciben van nekem, akkor azt átadom neked. Köszönöm, mert szereti a törpéket azért. Így van. Aztán Anna a jégvarázsból, az utolsó előtt, ezen csodálkozom, mert Anna most baromi névszerű, ő Anna a jégvarázsból. Neked... De olyan hideg, nézd meg a szemét, borzasztó ijesztő. Hát a szerepe is ilyen. Igen, tudom. De ez a kis tincsa, hogy vadul belekócolódik az arcába, bár ez kívánatos? lehet, hogy... Nem tudom, megnézem. Van neki olyan
benne, amit keresel? Na mi? Na mutasd. Műanyag bugyesz. Műanyag bugyesz van. Van rajta bugyi? Aztán. Türkiszkék. Most csalódtál, mi? tudod venni? Nem, ez nem. Ez komoly. Nem. Ezt nem. Akkor nézzük itt a hamupipőket. Pocahontas. Hol van ő Pocahontas? Gyerekek, én rágerjedek. Tehát egy bárpultnál, ha ott így könyökölne, nézd meg itt. Látod, itt a stúdióasztal így könyökölne. És bejönne Bocsi. És úgy próbálnám elmondani azt, hogy nekem abszolút semmi bajom az indiánokkal. Szereted őket. Biztos, hogy ez indián? Én én Kelet-Európából jöttem, és mi is meg vagyunk különböztetve a világ többi részén. És közben simogatja a haját, Bocsi, csak mondaná. Keresném a közös nevezőt a hátrányos helyzetünket illetően. Tehát én, mint kelet-európai, ő, mint... És hogy néz, így Megnézem, mi van? Nézd már meg, hogy van-e rajta bugyi. Van? Neki is műanyag, tehát tón megy a ruhájához. Adsz neki egy csókot, ha megkérünk? Pocahontasnak? Természetesen. Egyébként ilyen vadnépek szerinted most csak a testhigiéniát. Ő szerintem ápolt. Ő mindig ápolt? mossa magát a patakban. De nagyjából úgy, mint a celeb vagyok Mencskinnemben, tehát a VV-ban. Most akartad, hogy puszilja magát. Esélyed nincs. Csókol. Milyen gyönyörű arca van. Ugye, milyen gyönyörű, és ott látjátok egyébként azt a kis mini mozgó képet. Látjuk, igen. Pocahontas. Egyszer gyere el hozzám vendégségbe, rengeteg ilyen Pocahontas mászkálott nálunk a 9. Mi a helyzet aranyhajjal? Azt mondod, hogy... Látod, most próbáltam ezt az antirasszista vonalat Pocahontasszal megértetni, hogy én nem vagyok olyan, és Dani... Most hívtalak meg a lakásomban. Pocahontas, figyelj. A Dani nem a barátom. Nem. A Dani egy rasszista. Nem igaz. És én meg foglak hívni majd a hazámba. De nem megyünk a 9. kerbe. És megnyoltad a szádat közben. Én rágerjedt. Mi az, hogy beteg? Akkor hozok neked itt. Na, tessék. Erik herceg. Erik tessék. A kis hableágyból, de jól néz. Jó, oda dobja neki, mint a kutyának a csont. Itt van Erik. Nem baj. Gyönyörű szép orra van, és rózsaszín szája, és meg kell néznem. Csókold meg. Most ő is benéz a nadrágjába. Minden férfi megcsinálja ezt? Tényleg belenéztek a Miért vetkőzteted le? Mert meg akarom, nézd meg, ilyen béna alsógatyája van. Ilyen Alekosz fecske. Igen. Hát most ki is ábrándultam, látod? Azért kell nekem Mici Mackó, rajta nincs gatya. Na, jövünk vissza egy pár perc múlva, és addig választ magának párt Petra, választ magának párt Dani. Többet is lehet? Lehet többet is, hát a Zoli is, a Gangsta Én Zoli egy 3-as képzeltem el a My Little Ponyból. De kérem szépen azt a jelenetet, amit majd a hallgatóktól is kérünk, hogy kedvenc mesefigurátokat hogy szednétek fel egy bárban. Dani, Petra, ti is akkor, jó? Tényleg. Van baj. Beindult az előjáték. Erik herceg és Petra között jövünk mindjárt vissza. Összehoztuk őket. István Daniel, Gordon Petra, and the legend. Hogy még jobban összehozzon bennünket. He is Bocskor Gábor. Fél 9 pontosan 6 perc múlva melyik mesefigura tetszik? Ne haragudj, Mi van? Hát milyen, nézd meg az orrán, 5 centire ott ül egy félreérthetetlen póz. Ez melyik, a Mulán? Ez a Pocahontas. Ja. Kicsit megborzoltad a mikrofonomra. Mi? És van neki terpezve Indián. Szonyú felnőtt. Szerintem mindjárt láthatjátok a Facebookon ezt. Jó, nézzétek meg. Több mint beteg. Közben üzenik, hogy jó reggelt mindenkinek, Gangsta Zoli a legnagyobb király, nem változik, semmit üzeni, Simi. Magyar rajzfilmeket se hagyjuk ki, nekem Szafi bejönne, Tamás. Sziasztok, szerintem Bocsi beszélges Dr. Csernussal, Mutyi. Az melyik rajzfilmfigura? Dr. Bubó. Tényleg Bubó? Nem jön be. Nekem Szilaj jön be, Vadvölgy paripája. Ó, tényleg? De várja, ez egy jó. Csicsolina üzent, tehát az nyilván. Féltem, hogy lemarad a vége. Emlékeztek Jessica-ra? Roger Nyúl nője volt? Na, az, mint a nyúl. Nagyon azt már mondtam, hogy az kimondottan felnőtt férfiaknak készül. Szerintem abszolút. Poki valahogy ugorj le innen. Poki. Az még lehetne. Hát már összejöttünk. Pokimoni. Neked adok még egy férfit, Petra. Köszönöm a nevét nem tudom hirtelen. Ő is egy ilyen herceg. De ő nem olyan jó képű. Nem olyan jó képű? Hát nézzétek meg, Erik, sokkal jobban néz ki. Jó, még nem beszéltünk, Dani. Bocs, hogy színesbőrűekkel sokkollak, de már ők is vannak? Ő Tiana a békával, tessék. Gyapotot meg én szedem le. Ez hihetetlen. Örülj, hogy egy toleráns országban élsz, ezért Amerikában lecsuknának. Tudom. Neki most mit csinálsz, Dani? Tényleg, nincs bugyija.
már nem volt pénz. Na várjatok, akkor itt van, Arielről nem beszélgettünk. Ariel ugye Ariel. A sellőlány, és mindenki arra kíváncsi, hogy mit kezdek egy ilyen nővel, ha felszedem a bárban, amikor lentről ponty. Érted? Vele nagyon könnyű dolgod van. Megkínálod egy kis csemege kukoricás girisztás szendvicset. Nézzük meg, mert tépőzárasa. És hoppá! És nézd, bugyi. Csak oda is ezt rátesszük az afroamerikaira? Nem tesszük rá. Nem. Ugyanúgy kerül vissza minden a lányomhoz, mint ahogy elhoztam. Nem játszunk, majd veszel magadnak. Jó. Ki mellett döntöttél, Dani? Mondjuk legyen Ariel. Ariel? Oké. Ariel és a bár. Oké. Én elmondom a helyzetet. Sötét bár, tengeri, nyilván kikötői kocsma, és a fáradt tengerész Dániel megérkezik a hajójával, kiköti, és utolsó fáradt léptei ugye a kocsma felé viszik, ahol egy alul ponty, felül vörös dögös támaszkodik a bárpultnak, ugye valami kellemes üdítőt iszik, és Dani meglátja hátulról, és egyből kérsz ruszlit? Ezzel provokálod, mi? Jönne is, ne aggódj. Ennyi. Petra, Erik herceget választottad. Képzeld el, hogy megérkezel egy mondjuk egy szolgálati úton vagy Párizsban, és az 5 csillagos szállodában megérkezel, és a lobbinál hajnal 2:30 egyetlen egy ember ül, és újságot olvas egy pohár jeges ital mellett Erik herceg. Erik, felveszem a farkat, és úszkálhatunk együtt. Gyere, úsz velem, baby. Ezt nem érti félre? Tudom, hogy előtte Ariellel jár. Te az úszony, hogy arra gondolsz, hogy ő az úszonyra bukik, amit te faroknak nevezel. Én faroknak hívom. Rendben. Nem akarom tudni, hogy miről vannak még furcsa gondolataid. Én azt gondolom, hogy nem gondoltam volna. Hogy betegek vagyunk? Hogy ennyire, igen. Tehát, hogy... Te figyelj, melyik szólalt meg? Petránál. Nem, az Ariel énekel. Na, ízlik neki a ruszli. Énekel. Várj, hallgassuk. Még egyszer. Nem tudom, mit csináltam. De csinálj. Megtekertem. Ne tekerd meg! Ez nem az ördögűzőből. És így tekerget. Brasum! Meg kell nyomni valahol. Ezt magyarul ismerem. Ne tekerd meg. Vár ránk a föld, az a vége. Na, ez a ruszli hangja. Jó, egyszer. Jó, a hallgatók jönnek, most már tényleg. Nyilván mindenkinek van kedvenc mesefigurája, akiről úgy gondolja, hogy ha életre kellene, akkor azért tudnék vele mit kezdeni. Legyen az fiú, legyen az lány, és akkor ezt a bár jelenetet képzeljük el. Tehát a kérdésünk az, hogy ha találkoznál kedvenc mesefiguráddal egy bárban, hogy szednéd fel, milyen dumával? 0-72 89 89. The legend is Bocskor Gábor. Jó reggelt, Petra, Legenda and Danny. Hát jó reggelt. 8:30 elmúlt 6 perccel, és ott tartunk, miután Amerikában összeállították a legvonzóbb Disney figurák hercegnők listáját, és érdekes módon például a Hófehérke nagyon hátul végzett, vagy Anna a Jégvarázsból, és már ki is dobtam, nem is tudom, hogy ki volt a nyerő. Meg van neked még a papír? A nyerő? Bella, a szépség a szörnyetekből. De róla nem is beszéltünk, a szépség. Ő a legjobb fej, mert nekem az összes ilyen dubájozónak tűnik. Ő volt az egyedüli, aki ráment egy Nem olyanok, mint a dubajosok? Mert mindegyiknek a hercegkel. Igen, szerintem ezek finomabb nők, mint a mi dubajosai. Igen, szerintem Tehát is. ezek valahogy olyan ápoltabbak, olyan ladylike-abbak. Annyira mondanék neveket, de úgysem fogom. Kérlek, ne, Dani. Csak az összehasonlítás végén. Így van, maradj csak rasszistának. Na, ne süssétek rá. Hát nem mi. Na, itt van velünk Zsanett, mert a kérdésünk ugye az volt, hogy ha bárban találkoznál kedvenc mesefiguráddal, aki ugye, hogy is mondjam, partnerként is meg tudna érinteni, akkor hogyan szólítanád meg? Itt van velünk Zsanett. Szia Zsanett, jó reggelt! Sziasztok, jó reggelt! Hello, Zsanett! Na, neked ki az, aki úgy azt mondod, hogy ha ez egy életbe szembe jönne, akkor elgyengülnék? Hát én az Aladdinból a Jean-től. A Jean, mutassátok meg a Jean nekem gyorsan, Aladdinból a Jean. Ő gőzből van, vagy füstből, nem? Hát nekem teljesen mindegy, de hogyha kívánhatok tőle, akkor lehet bármilyen. Várjál, ő egy nagyon izmos, hát gyakorlatilag rossz fiú, hátul ugye egy copf, egy ilyen fekete copf, és kék az ember, tehát... De nincs alsó testrésze, csak egy felső test. Nincs olyanja, ami neked kéne. Igen, akkor mi lenne, Zsanett?
Majd ezt kívánom tőle, hogy legyen neki az igaz. Na és mit mondanál neki, hogyha ott látnál a bárban? Hát azt, hogy nagyon elvarázsoltál, megdörzsölhetem a lámpásodat? És meddig dörzsölnéd, amíg kijön? Miért? Hát igen, és amíg nem kívánhatok tőle. Istenem. De úgy tényleg tetszene ez most komolyan? Tehát, mert én a Pocahontas-t tök őszintén mondtam. Tehát tényleg tetszene ez az igen izmos, kigyúrt kék gőz? Hát lehet egy kicsit beteg, de egyébként igen. Az a durva egyébként, hogyha a Voice-ból a Keró gyúrna egy picit. Jaj, ne. És nem lenne alsó fele. Akkor... És a bumba rárobbanna egy kék bomba. Így ezt a kettőt így. Megvolna Jim. Jaj, de jó, ezt is megoldottuk. Rárobbanna a bomba. Jó van. Zsanett, köszi szépen, puszilunk. Köszi, sziasztok. Szia. Van még valaki a vonalban? Senki az égvilágon? Srácok, csak mondanám, hogy a Facebookon már láthatják a Music FM-esek, hogy mennyire betegek vagyunk, és éppen melyik figurát fogjuk magunk mellett, akit vinni. Mindenki a kedvencét, így van. Igen. Na, hát jöttek SMS-ek, nekem a Pokémonból, azon belül a rakéta csapatból Jesse. Nem szólnék semmi, csak odaadnám neki a golyóimat, hogy labdázzon velük. Dani, téged hol kell megtekerni, hogy énekelj, üzeni Zoli? Vagy Roli? Tényleg, Dani? Nem. Nem, sosem? Nincs olyan. Oké. Főni, őszinte leszek. Én a macskafogóból a gangster patkány csajt nagyon megbeszélném. A sorrend mint gangstánál. Szóban, majd SMS. Szerintem ő tiszta erős Antónia. De jó fejbe szerintem a Netti most nagyon örül a kormány mögött, hogy egy patkányhoz De nem, hanem mert neki is ilyen menő vörös haja van, és ilyen nagyon menő az a csaj, mint neki. Neki volt a Hernádi a szinkronja? Azt hiszem, igen. Ez egy nagyon jó kis csaj. Arielnek előkapnék egy zacskó vaníliás bojlit. Bárhova eljönne velem üzeni szilveszter, ez nagyon jó. Bolondok vagy. Kedves Dani, tényleg egy ponty alsó testű csajjal akarsz ívni? Ívni. Milyen Igen. Hát igen, hát a halaknál ez nagyon furcsa. Tehát a csajok lerakják, odébb mennek, majd egyszer csak arra jönnek a fiúk, és így... Igen. Te csak azt akarnád? Ez is egy műfaj egyébként. Az embereknél. Jó van, akkor Dani, gyakorolj egy doboz kaviáron, jó? Fögy. Így kell, jól csináltam? Fögy. Játszanánk egy Music Manót, jó? Hogyha még jönnek SMS-ek természetesen, persze, akkor ezt megosztjuk a hallgatókkal. Music Manó, azaz Patrik elmond egy gondolatot, és ezt a gondolatot, ha megfejtitek, már is nyertek. 0672 89 5. Azt hiszed, ők nem tudják? Dehogy nem. Sőt, el is mondják. De vajon te? Tudod, hogy ők miről beszélnek? Music Manó. Csak 7 éven felülieknek. Minden hétköznap reggel 8:50-kor az önindítóban. És pontosan annyi van, 8:50. Hát én azt mondom, hogy Patrikot egyből játsszuk le, és akkor a hallgatók még a közlekedési hírek alatt, vagy mi van itt, igen, be tudnak telefonálni, jó? Na, akkor figyelj. Jöhet, figyelj. Aminek gondoltam, az hatalmas, tere van rengeteg emberrel. Főleg karácsonykor, vagy ünnepnapkor. Ilyenkor teljesen megőrülnek. Fölösszaladgálnak és vásárolnak. Na, még gondoltam. Na jöhet, jó? 0672 89 5, közben közlekedési info, jó reggelt, Kispest, Lajos Mizsei és Sorompó környékén 2 zsemleszínű keverék kistestű kutyi rohangál az autók között, az egyiken van egy kis ruha, ha valaki keresni, ott megtalálja, sajnálom, én nem tudtam befogni őket, Hyper Baby. Gyorsforgalmi előtt Ferihegynél koccanás a belső sávban befelé, üdv Ákos, és jó reggelt, sziasztok, Soroksári út Gubacsi felüljáró alatt műszaki hibás BKK-s busz a Boráros irányában, jók vagytok, szép napot, Feri. Ezek a közlekedésiek. Na? SMS-ben már jönnek. Igen? Be van irányítva? 0672 89 58. Hát akkor a Petra fiat visszahívja. Én már is hívom. Ja, igen? A leggyorsabban. Lehet, hogy engem hívnak a megfejtésre. Jó a dobos. Figyelem a dobost, hogy lábdob, kis vizé. Nagyon jó. Elvileg Peti lesz itt velünk, ő volt a leggyorsabb. Igen? Hello, igen. Peti, szia! Várj, még lehet, hogy csörög, még csörög. Várjál, még fel kell vennie. Peti írta meg neki. Megint jól dobol. Figyelj, most jön, bocsi. Figyelj. Peti, hallasz minket? Dobos. Peti. Jó, hát...
Mennyi Ezek időt nem adunk érde. Miért írja meg SMS-ben, ha nem akar játszani, és nem veszik fel a telefont? Na mindegy. És hall minket szerintem rádión keresztül. Jó, én azt gondolom, hogy ebből elég. Petrám, az Ösztrogén klubod, felkészültél? Abszolút felkészültem, és szerintem egy megosztó témát hozok, mert szerintem ez a dolog nem működik, az, hogy összejöjj az exeddel. Ugye van olyan, hogy megromlik egy párkapcsolat, vannak, akik azt mondják, hogy persze, ezt fel lehet melegíteni, és újra lehet kezdeni, szerintem ez egy bullshit. Viszont kíváncsi vagyok arra, hogy szerintetek működik-e a dolog, és hogy van-e a Music FM-esek között olyan, aki szerint az újrakezdés az egy létező, igen jól működő dolog. Persze arra is kíváncsi vagyok, hogy esetleg van-e, aki ráfázott, mert azt mondta, hogy jó, megpróbálom, de aztán mégsem működött. Én már kezdtem újra, működött. Komolyan? Igen, nem hosszú távon, de aha. Na de hát akkor megint nem. Tehát megint nem. Igen. 3 hónap. Én azt gondolom, nem tud működni, mert valami komoly oka van azért annak, hogy szakítottál. Nyilván a szimpátia meg tud maradni. Lehet olyanról hallani, hogy exekkel újra összejönnek, ugye egy kis légyotra, ahogy szoktuk mondani, de másra nem. De az, hogy a kapcsolat működjön, azt nagyon nehezen tudom elképzelni. Na, erre vagyok kíváncsi, hogy a Music FM-esek mit gondolnak erről, mert hogy hozok 5 dolgot, ami azután történik, hogy összejössz az exeddel. Na, erre kíváncsi vagyok, viszont jelentkezzenek azok valóban, akik összejöttek újra az exükkel, és működött. Igen. Tehát én szerintem ilyen nincs. Szerintem sincs. Szerintem simán. Olyanra nem hallottatok, hogy együtt voltak, mit tudom én, fiatalkorukban mind a ketten családot alapítottak, aztán később összejöttek, és életük végig éltek boldogan. Hallottuk, egy ilyet. Az, Peti és Marika, ők. Már... De nem, a Dani úgy adta előtt, hogy ez egy tömeges jelenség lenne, érted? De van ilyen, de ilyen is jelentkezzen, jó? Bocsi, nagyon szkeptikus. Abszolút. Én is az vagyok. Jövünk vissza Petra Ösztrogén klubjával, de előtte hírek, ugye? Gabival nem sokára. De meg még az újdonság, gyerekeket, az idei év legnagyobb topslágere. Mindig kérdezitek, amikor megy a parti felhívó, hogy mi ez a topsláger, ami alatta szól. Ez a Magician és a Years and Years. A napsütésre egy fantasztikus darab, Bocsi már is énekelte. Ez lesz mindjárt a szám. Indító. Reggel 6-tól 10-ig. A hazai reggeli rádiózás legendájával. Bocskor Gáborral. Ehhez nem tudok. A Tokodi Terminátorral, István Dániellel. Hasta la vista, baby. És a nővel, akinek a hangjára édes a reggeli ébredés. Búvok nektek ezen túl is. Bordán Petrával. 9 óra múlt 4 perccel újra itt vagyunk, és az időjárás egy szemlátomást egy forintot nem ér. Hát körülbelül igen. És Gabi mondta, hogy a Mátrában már 2 centis hó van, ami meg is marad. Oh. Mehettek síelni a Tomival. De jó lesz, igen, nagyon Szoktatok tényleg? Ő szeret, én nem tudok. Igen. Én ugyanígy vagyok ezzel. Béna vagyok, én meg parázom, hogy beleáll a testembe az a bot, amit visznek. Tudod, mint az Ómenbe a pap hátában, amikor a villám leszett a kerítést. És ezért te nem jársz síelni. Viszont van egy csomó síruhád otthon, mert azok nagyon... Igen, és felveszik. Mert jól áll. Mert jól áll, így van. Na jó, Petra, nyisd meg a klubodat. Az exekről van szó, ugye, hogy ki tudunk-e velük békülni, vagy újra összejönni. Így van, és hogy mi az az 5 dolog, ami azután történik, hogyha újra összejössz az exeddel, ezt összegyűjtötték. Az első és legfontosabb, hogy a barátaid nem annyira fognak ennek örülni, hiszen ugye korábban az ő vállukon sírtad ki magad, és nyilván, amikor elmondtad, hogy milyen negatív tulajdonságai vannak, ők majd erre próbálják felhívni a figyelmedet, mert hát ugye ott sírtál, hogy persze, ő milyen gonosz volt, és elástad. Elástad. Az a rohadt. Így van, és a második ugye ugyanezzel függ össze, hogy mindenki, a kollégáid, az anyukád, az apukád majd azt fogja mondani, hogy szerintem hibát követsz el. Ezt nagyjából igazuk is van különben. Hát igen, persze tud olyan lenni, hogy mindenki nagyon szerette, és nem érti azt, hogy miért szakítottatok, és örül neki, hogy újra bekerül a társaságba. Olyanok voltak, vagy van nektek, hogy az exetek jóba lett a ti barátaitokkal, és aztán később összejártak? Igen, igen. De vérlázító. De igen, jó lett a barátainkkal, akikkel én nyilván mint barát összejártam, és aztán ők jártak össze, vagy ő járt vele össze, és én viszont már nem. Tehát én persona non grátává váltam. Nálunk is ez van. Igen. Abszolút, van ilyen. Úgyhogy akiket én vittem fiúkat a baráti társaságba, azokat ő elvitte magával. Így a legjobb, hogy nem mutatod be, bárkid is van a barátaidnak. Nem szabad. Rájuk telepszik. Ami a harmadik legfontosabb, hogy le kell ülnötök beszélgetni, hogy ugyanazokat a hibákat ne kövessétek el. Ha már újra összejöttök, így van. Tehát, hogy azért leszögezzétek azt, hogy oké, te ezt megcsináltad, de nem szeretném, ha még egyszer. Tehát tisztázzátok, hogy mi volt a probléma. Illetve, hát ne várjátok az ex-től azt, és ez nagyon fontos, hogy megváltozzon.
Tehát valamiért egyszer szakítottatok. Nem fog megváltozni, hogyha az a tulajdonság, az továbbra sem tetszik nektek. De van olyan, aki alámegy a másiknak. Na, és az egész egy alá fölé rendelt. Igen, egy ilyen helyzetben, tehát elképzelhető, hogy valamelyik mondjuk jobban akarja, és akkor alámegy, és ő azt, tehát tudod, van az a megváltoztam, teljesen más vagyok, kicseréltek. Tehát vannak ezek az ígéretek, és ezek nyilván soha nem működnek. Ez tapasztalat? Tehát te csináltad, vagy neked? Nem. Azt hittem, hogy volt olyan. Csak hát tehát ez van, ez jelenség. Igen. Én egyszer jöttem össze az exemmel, butaság volt, úgyhogy azt mondom, hogy szerintem ez nem működik. Tehát na, mennyi ideig volt? Most már ilyen múlt hét péntek óta nincs már ez a kapcsolat, ugye? Nem, ez úgy volt, hogy a gimiben szerelmesek voltunk egymásban, én 17 éves koromban, utána 21 éves koromban újra összejöttünk, és ugyanaz volt a probléma. Úgyhogy így... Mi? És az mi? Hát az, hogy nem tudta kimutatni azt, hogy ő nagyon szerelmes, pedig azt mondta, hogy az, de ez egy női mánia, ez a nem tudja kimutatni. Hát a Tomi ki tudja, azt látjuk nap, mint nap a büfében. Mi az, hogy női mánia? Azért, mert a nők csak külsőségek alapján veszik egyáltalán az adást, hogy kimutatja-e. Tehát ez a simogas, öleges, mondd, hogy szép vagyok, mondd, hogy, és akkor a nő elhiszi. Hogyha más jelek vannak, tehát... De mi? Mondd! Ahogy vagyok, amilyen vagyok, ahogy beszélek veled, ahogy közlekedünk a lakásban, és kell, hogy legyen még más jel is, mint a verbális. Igen, de tudod, szeretjük érezni, tehát hogy mondjam, tehát hogy a lelkünket símogatja, amikor mondjátok is azt, amit érted, amit úgy gondoltok. Vagy de vannak olyan pasik, ezt el kéne fogadni, vannak olyan pasik, akik egyszerűen nem ilyenek, nem olyanok, hogy megfogalmazzák, majd kimondják, főleg amikor elvárássá válik. Tehát azt ne felejtsük el, amikor már érzi a nyomást, hogy persze, valamit mondani kéne. Tehát én azt gondolom, hogy egy csomó más módja van annak, hogy kimutasd, hogy igenis vonzódsz hozzá, vagy szereted, vagy bármi. Meg attól válik értéktelenné, hogy minden órában, minden nap mondja. Én például a szeretleket, az nagyon-nagyon ritkán szoktam. Annak oka van. Ő is ritkán de csak mondja. Neked, nem? Hát de lehet, hogy másnak mondja, ezt nem tudom, hogy veled megbeszélje, de egyébként a Bocsit úgy szokta üdvözölni. Szia, Bocsi, szeretlek. Igen. Ki a Tomi? Persze, így, csak nekem nem mondja. Tehát, hogy tudom, hogy ez nehéz, és nekem ezt egyébként nála el kellett fogadnom, hogy ő nem ez a jövök, és akkor gyere, és nem tudom, így vekengek itt melletted, hanem ő ilyen tipikus pasi, hogy nem annyira mutatja ki, de nála valahogy tudom, hogy szeret, tudod? De ez az hát ez a valahogy így, tudom. Igen, hogy valahogy érzed, meg azok, amiket tesz a kapcsolatért, ott azért tudod, hogy szeret, de ez a pasim, ez semmit nem csinált, úgyhogy ott hagytam, és utána vekenget, hogy de hát ő annyira szeretem, mondom, hagyjál már békén. Na nézzük, hogy van-e ilyen, hogy tényleg működik a vonal végén a Botond. Hello Botond, jó reggelt, szia! Szia Boti! Hello, sziasztok! Szia! Szóval működik-e az, hogy az ex-el összejössz? Hát nálunk igen, vagy másnál működik-e, nem tudom, nálunk igen. A miénk az egy diák szerelem volt, ami akkor szétment, és mi hát majd 20 év után találkoztunk. Egy pillanat, tehát diákszerelem volt, de mondjuk ilyen tínédzserkori, tehát ott azért már minden volt, minden történt, úgymond hivatalosan is jártatok, elfogadott pár voltatok a környezetben, és aztán miért került sor szakításra? Nem egy országban éltünk, Erdélyben éltünk, Magyarországon, és ezt a szüleim nem nagyon örültek ennek a kapcsolatnak, mert hogy átjön a lány, elveteti, mindegy, és ott aztán ment az áskálódás. Várjál, átjön a lány és elveteti magát? Ez volt a szülők vágya, hogy elveteti magát, hogy magyar állampolgárságot kapjon, stb. Igen, hogy ő nem szeret engem, hanem hogy érdekből csinálja. Na mindegy, ők ennek nem nagyon örültek, ott ment az áskálódás, meg a furkálódás, és mivel akkor ugye még se internet, semmi egyéb nem volt, meg egy fiatal fejét könnyű megzavarni, úgyhogy ez aztán szétment. Ő azt hitte, hogy azért, mert nekem itt nőm van, én azt hittem azért, mert neki pasia van, és aztán mikor mi találkoztunk, mi akkor raktuk ezt így össze. De mennyi idő? 20 éve később találkoztatok? Igen, hát majdnem 20 év. De hogy? Véletlenül? Vagy kerestétek egymást társaságát? Neten futottunk össze. Van egy század csodája. És nem zavart, hogy megöregedett? Nem, gyönyörű, még most is, nem öreg. Érezi, érdekes kérdés. Igen. Hát azért változik az ember 20 éve. Hogy elkezdtünk egymásnak írogatni, és akkor én írtam, hogy mert ő volt életem nagy szerelme, és akkor erre jött, de akkor miért hagytál el, és akkor én írtam, hogy de nem, aztán ezt tisztáztunk, találkoztunk, és onnantól kezdve. És azonnal újra. 2 hónap múlva elváltunk mind a ketten. És ja, hogy már akkor ti mind a ketten már házas életet éltetek? Külön-külön, aha. És 2 hónap után, tehát akkor minden borult, mint a dominó, és minden vállás, és tényleg?
úgy mondom, találkoztunk augusztus elején, és októberben már együtt. Az igen. Van ilyen, hogy ő az igazi, valószínűleg akkor neked ő. Igen. És innét üzenem mindenkinek, hogy 2 év után nem múlik el a szerelem, ha ő az igazi. Oké, Botont köszönjük szépen! Nagyon szívesen. Sok boldogságot nektek, így van. Hello. Szia. Visszatérve arra, hogy nem mutatja ki a fiú a szerelmet, tehát itt van egy SMS, és velem ért egyet, azt mondja, bocsi a lelkemből beszélsz, ne jussunk el megint a meleg inasig. Ezt már megbeszéltük egyszer, hogy Petrának nem pasira, hanem meleg inasra van szüksége. Tudom, igen. Annyira jó, hogy hazajöttél. Csinálhatok neked egy forró teát. Nem, ezt nem akarnám. Jesszus, ezt nem akarnám. Úgy szeretlek. Gyere, dő ide a vállamra. Mit kapcsoljak? Melyik a kedvenc csatornád? Nézzünk egy sorozatot? Igen? Jól van. Sírnának együtt a Maricsvin. Az milyen szép lenne. Maricsvin. Szörnyű. És erre igényük van. Nem, erre nincs, mert ismerem. Ez már papucsság. Nem. Így van, tehát látod, ugyanoda jutunk vissza, mint még a gangstáik témájánál, hogy de elvárjátok, és a végén nem az vagyok. Tehát nem az vagyok, aki berúgja az ajtót, és hello, hanem simogatom a füledet, fülmelegítőt, lábmelegítőt hozok neked, megmasszírozom a talpicskádat, azt mondom neked, hogy szeretlek, 2 percenként nézzük a kedvenc gicse sorozatodat. Hát ki vagyok én akkor ebben? Nem, igazad ki vagyok én ebben a sztoriban? Ezt nő nem akarja, de azt igen, hogy azt akarja. Nem, de azt igen, hogyha azt mondja, hogy drágám, fáj a fejem, picit, nem tudom, vegyél egy tabletet. De látod, ilyen hangsúlya. Tabletet? A hangsúlya. Tabletet. A tabletet mindegy is. Igen? Érted? Tehát, hogy ilyenkor, amikor egy kicsit gyámoltalannak érezzük meg, hogy gyere, kicsi, mit tudom én, megmasszírozom a fejed, vagy valami. Tehát érted? Amikor hozzátok fordulunk, mert ti vagytok a nagyok és az erősek, hogy akkor egy kicsit de ez egy színjáték, Petra. Hát pontosan tudod, hogy neked is a gyógyszeres szekrényhez kellene fordulnod, és nem hozzám. A színjátékba, mert akkor nekem az a jó. De akkor az meg nem őszinte. Akkor színészkedünk. Jaj, drágám, fáj, masszírozd meg, és várjuk, hogy melyikünk nyúl előbb az algopirinez. Nem értette ezt, már múltkor is próbáltam elmondani. De értjük egyébként. Csak azt nem értem, hogy ilyen rövid idő alatt a Tomi hogy jutott el odáig, hogy ő lakkozza a lábadon a körmöt? Soha nem tenné meg. Pedig egyszer, de jó lenne. Üzenik, hogy Petra, Farkas Sanyi még azóta is ilyen. Ő volt? Nem. Na, Petra megszeppen. Hát csak megnézem a Facebookon ezt a Sanyit. Nem látod, mert ő a titkos ügynök csávóm. Ja, akkor tényleg nem látod. Volt titkos ügynök csávód? Igen, nem mondod? És a Nemzetvédelmi Egyetemre járt, és én még kijártam hozzá Szentendrére a laktanyába. És na most akkor mindent tudni akarunk. Hát most már teljesen titkos lesz, be is azonosította név szerint, titkos ügynök. De vannak ilyen filmből szedett ábrányai. Tehát én múltkor láttam egy ilyen James Bondot, most éppen Roger Moore-ral és egy orosz kémnővel voltak majdnem szerelmesek egymásba. De te ezt képzelted valószínűleg, nem? Tehát, nem, akkor, amikor ő tanult, akkor még nem tudtam, hogy mi lesz belőle, mert azt sem nagyon mondta el. És aztán utána később kiderült, hogy őt küldik ilyen bevetésekre, nem csak mondja, rájöttél, hogy szarab az öltöny, és nem Aston Martin, ugye? Igen. És nem keverve. És a folyó partján álltatok Zalában. Nem úgy, mint a filmben. Ugye azóta én már nem tudom, hogy ő hol áll, de ki tudja? Azt a mindenit. Na jó. Jól van, tehát működik-e szerintetek az újrakezdés, az Excel, vagy tényleg csak időpocsékolás? Botond elmondta, hogy náluk nagyon működik. Kíváncsiak vagyunk, hogy van-e ellenpélda. 0672 89 5 89 5. The legend is Bocskor Gábor. Jó reggelt, Petra, Legenda and Danny. Jó reggelt. 4:10 elmúlt pontosan 5 perccel. Működik az Excel, ha újra felmelegíted a kapcsolatot? Ez itt a kérdés. Közben az én párom üzent neked, Petra. No. Petra, ne add fel, annyira jó, hogy valaki próbálkozik téged meggyőzni, gondolom engem rajtam kívül is megjött az erősítés. Adjátok fel, lányom. Nem adjuk fel. Igen, de volt olyan, aki SMS-ben egyébként engem támogatott ebben, tényleg mennyire fölösleges. Szóval nekem elég, ha férjem keményen oda teszi magát, és kész. Ennyi, és neki már ez a szerelem bizonyítéka. Igen, így van. Egy másik lánya Petránk, ezt nem kimondani, hanem érezni kell. Ezt mondom én is. De kicsike, nem az a baj, hanem amikor nem is érzi, mert olyan kis mogorva vagy, érted? Tehát nem mondani kell akkor sem, hogy... És akkor miért nem jössz oda hozzám, amit nem te, de amikor... hát, hogy és miért vagy ilyen mogorva, valami bánt? Nem, Andi nagyon jól csinálja a te szelídítésedet, mert azért 9 éve együtt vagytok, és ez még eddig senkinek nem sikerült. Bocsánat, tehát, hogy azért elég jól csinálja, meg ugye közös gyereketek van, úgyhogy így... Mert a nemzőképességem ultra magas. Na jó. Nem, mert ő valamit jól csinál, azért.
Így van. Nem hanyatlik a libido. Olyan mondom, ez hihetetlen. Jó, hogy most vigyázunk. Itt van velünk Éva. Szia Éva, jó reggelt! Éva. Hívjátok újra Évát, jó? Addig viszont a libidódról beszéljünk. Jó, mesélj a libidódról. Teljesen rendben működik Teljesen rendben működik, igen. De azért nem voltak elképedve, hogy milyen gyönyörűen hoztam össze egy gyermeket? De és milyen gyönyörű ez a gyermek, csak nem csak te kellettél hozzá, hanem az anyukája is, aki szintén gyönyörű. Tehát azért a kislányban mindenkit látok. Téged is, meg őt is. Elég jó kis mix lett. Ja, egyébként igen. És szép. Na mi van? Ben van? Igen, nálunk ma a telefonnal csak a hallgatóknak hadd mondjuk el, azért vannak néha ezek a csendek, meg dobszólók, mert a telefonunk egy picit így megőrült. Semmi baj nincsen, most újra próbálkozunk, mert hogy Éva, el szeretnénk mondani azt, hogy az Excel működik-e az újra kapcsolat. Ott van néhány SMS. Igen, milyen arányban vannak, Dani? Inkább a Petrát támogatják különben, hogy van élet a szakítás után. Igen, tényleg? Üzenik, hogy szakítás után békülés 26 éve boldog házasságban élünk. Én 4-szer jöttem össze az exemmel, és most el is vettem. Üzeni Bas. Gyerekek, az exem 2 barátnőjét megcsináltam, igen, és a mai napig a barátnőjével járok. Hozzátenném, a 2 közt azért megpróbáltuk, de esélytelen volt a kapcsolat. Üzeni Ati. Nagy figura az Ati. Abszolút. Jó, itt van Éva. Na! Szerintem a telefonunk nem működik, adjuk fel, igen, adjuk fel. Igen, én is azt gondolom. Az előbb beszéltél vele, Biki? Persze, tényleg? igen. És mit mondtad neki, hogy ne rakja le, amikor nem hal még? Szerintem nem teszi le, nem csak, hogy leteszi. Igen. Akkor Éva fura. Hát igen. De van ilyen, mi 7 éve találkoztunk a volt szerelmemmel, és azóta is együtt élünk, írja egy hallgató. Mehettem? Az nem lehet, hogy a másikat tolod be szívem? Hát gondoltam, hát a fekete. Na jó, hát ezt ne szórakozzatok velem. Rakjátok vissza a fejére. Éva, itt vagy? Halló? Itt vagyok, folyamatosan tartom. Mindvégig a legenda rontotta el. Ne legendázz ilyenkor, elmondom, hogy mi van. Csak hogy mindenki... A telefonban. Drágám, elmondom, mi a helyzet. Itt van 2 telefon, amihez ugye ilyen asztali telefon, amihez ugye tartozik 2 ilyen hangerő szabályzó. Az egyik bal oldalt van, a másik jobb oldalt van. Rá van írva, hogy fehér meg fekete, de ezek összekeverik a telefonokat állandóan. Valaki elhúzza balra, jobbra, ide-oda, és mindig csak azt nézem, hogy a bal kezemnél vagy a jobb kezemnél van. Na most ez meg lett egy picit keverve, ilyen téren az én hibám, elnézést Éva, pedig már téged szittunk. Folyamatosan hallgattalak benneteket a telefonban, hogy mit beszéltek. Okay. Ezek szerint a manójáték is a telelkeden szárad. Az nem, az hozzá nem nyúltam. Az nem én voltam. Éva, nézzük, működik az Excel a kapcsolat? Hát amire én céloztam, ez a 3-szori újrakezdés, ez olyan, hogy egy 22 éves házasság után, ami sajnos felbomlott, a mostani párommal 11 éve vagyunk együtt, úgy, hogy először együtt éltünk 2 évig, aztán másfél évig, aztán fél évig, és most ott tartunk, hogy hetente egyszer találkozunk. De most együtt vagytok, vagy hogy? Együtt vagyunk, de nem élünk már együtt, mert az nem ment. Értem, de hát ez egy újra és újra felmelegített valami, ami egyre ritkább találkozókat jelent, de valami miatt működik még. Igen. A valami miatt az talán az, hogy azért kötődünk egymáshoz, na most ő szerelmes még a mai napig is, én nem, de szeretem, mint embert, és hát nyilvánvaló, hogy ennyi idő után azért megvan az alapkötődés, hogy az ember nem tudja egyik napra a másikra teljesen felszámolni a kapcsolatot. De hát akkor neked ő egy kiszolgáltatott helyzetben van. Ő szerelmes, te meg úgy fogadod néha. Hát azért nem ennyire. Hát? Emberileg én szeretem, mert egy nagyon jó ember. De az azt jelenti, hogy csinálsz neki teát, meg rántottál, de többet nem. Van, mikor ő csinál nekem, mert szeretőzni és jól sző. Na de... És a másik igen. És van valami bujaság még köztetek, vagy az már kihűlt? Nyilván az heti nem hűlt ki. Ő részéről még túlzott igények is vannak. Nem mondom. Gyakoriságra. Az a disznó. Ja, gyakoriságra, értem. És de te néha belemész sajnálatból? Persze, nem sajnálatból. Hanem mert nem. Téged is érdekel a dolog. Jól esik, persze, csak nekem már nem olyan sűrű, mint neki. Hát figyelj, ez a heti egy azért... Még valamit szerettem volna mondani, hogy a Petrának ez az igénye, hogy ugye kimutassák a férfiat. Erre is írtam egy SMS-t. A férjemmel volt ilyen gondom, hogy az mindig azt mondja, tudod, hogy szeretlek. Tehát tudjad a leckét az iskolába, én érezni, látni és hallani akarom. Ó, ez jó.
Na most a párommal meg például pont fordítva van, hogy ő annyira szerelmes volt 52 évesen, mint egy 16 éves kiskamasz. Ez először jól esett, aztán kezdett terhes lenni. Szóval ez a szeretet kimutatás is olyan, hogy nem kell állandóan nyalni falni. Igen. Na de hát ezt az arányt hogy találja ez a szerencsétlen férfi? Hogy legyetek ügyesek és kreatívak. Én éreztetem azt, hogy nekem mikor esik jól az, hogy most kedveskedik, meg babusgat, de amikor látja azt, hogy én most fáradt vagyok... Akkor legyen egy egyezményes jel, akkor vegyetek fel egy pólót, amikor babusgatni kell, még mondjuk rózsaszín, amikor hagyjál békén, az legyen sötétkék, tehát vagy valami, vagy bonts ki a hajad, gumizd össze, nekem minden, de hát ez a mindig nekünk találgatnunk kell, hogy éppen milyen hangulatban van, és mit vár el, és ha nem, akkor csalódást okozunk. De hát mi is ezt csináljuk, bocsánat. Mit csináltok? Lehet érezni, hogy az ember mikor befogadó képes, nem? Hát Éva, én nem akarok megbántani, az idő nem téged igazol, 2 kapcsolatról beszéltél, egyikben sem élsz boldogságban. Hát az első az volt, annak egész más oka volt, hogy félrement, mert úgy vártunk el a férjemtől, hogy amíg élünk, szeretni fogjuk egymást. Kicsúszott a talaj a lábalról a rendszerváltáskor, és 2 gyereket föl kellett nevelni, és ezt sajnos csak én tudtam megtenni egyedül. Értem. Éva, bárhogy is legyetek boldogok, köszönjük szépen, szép napot. Szia! Köszönöm, hogy meghallgattatok, sziasztok! Hello. Ismert fel és nyersz játékunk következik, egy olyan telefonszámot kéne hívni, ami esetleg... Nem, a telefonszámmal van baj? Nem, velem. Jó, kezeljétek, csak rakjátok vissza a fehéret oda, a feketét amoda. Jó, és ez lesz. Maradjon úgy, le fogom komolyan pillanatragasztózni. Lesz, nézd. Hihetetlen, hogy a nagy művészeket mi nem zavarja. De érted, hogy ez megszokás kérdése. Értem, hát hogy miért zavar. Szerintem ez itt tök logikus. Ez azé, az meg azé. Egyébként tényleg. Egyébként köszönöm. Hát 06, 20, nem, 70. 20. Jó reggelt. Bemondja a sajátját minden. No, mondom, a sajátomat az biztosabb. 0672 895 895. Na de a játékig, gyerekek, maga a mámor. Hát ezt imádjuk, Petra. A Nico and Vince, Am I Wrong? Nagyon jól lehet énekelni ezt a topslágert. Let's go. Come on, let's go. Come on, let's go. A beindító reggeli show. This is the Good Morning Show. Reggel 6-tól 10-ig. Fél 10 elmúlt 2 perccel, ismert fel és nyersz játékunk, de előtte még az előző témához, ugye Éva hozzászólásához jött egy SMS. Felháborító. Sziasztok, hallgattam Évát, és úgy gondolom önzőség, hatalmas önzőség részéről, amit a párjával csinál. Van egy ember, ki bizakodik, és ő maximálisan kihasználja. Én is hasonló surranóban járok. Ezt írta a hallgató. Igen, most akkor... Megbántódott nagyon. Valaki akkor most áldozat, aki írt? Igen, így kihasznál, hogy hetente egyszer akar vele pam-pam-piri-pam-pamot, aztán... Rántott a te, ezt amit megbeszéltük, így van. Igen. A Gina is írt, ugye? Igen, Gina azt írja, hello, sziasztok Petra, ha nekem fáj a fejem, azt mondja a párom, hogy ő nem orvos, és különben sem tervezett semmi testére. Ez jó! Ez nagyon jó. Jaj, még egyet lehet, Zotyám? Aha. Hogy működik-e az Excel? A gépet se tudom bekapcsolni. Így van, az Excel. Itt van Anita. Hello Anita, jó reggel, szia! Hello, sziasztok! Jó reggel, szia! Merre jársz? Dolgozom éppen. Elég zajos. Olyan, mint autóban ülne, nem? Nem, dolgozok. De zárt helyen? Igen. Telefonvonal egy picit szeles. Semmi baj. Gyanakszom, hogyha a telefonról van szó, nézem a kezeden. Mivel foglalkozol, Anita? Dohányboltban dolgozom. Nemzeti? Igen. Igen. És figyelj, egyetlen egy kérdésem van ezzel kapcsolatban, hogy oldjátok azt meg, amikor valaki a gyerekével, én nem tudom, hogy én általában a kocsiba hagyom, és akkor úgy kinézem, hogy a gyereket ugye nem lehet bevinni. Babakocsit lerakják kint, és nyitom az ajtót. Hát nem lehet babakocsit lerakni, a gyereket lopnak. Igen. Hát de nyitva hagyja az ajtót. Tehát épp egy lépés belép. Mert amúgy meg benneteket büntetnének, mi? Igen. Na jó, milyen kemény, hogy gyerekek állnak a boltok körülötte, és felnőtteket kérnek meg, hogy adnak pénzt, hogy vegyék meg. Igen, ez veled is van. Én azt mondtam, hogy nem. Helyes, jól tetted. Na jó, Anita, kezdjük el, akkor Dani mutatja neked, figyelj. Jó, topsláger címe elég, aranytáska az első tét, figyelj. Jó, majdnem azt mondom, hogy sok siker, de a végére ott volt a címe. Igen. Nem tudom. Miért nem az a kérdés, hogy ki a dobos? Menjünk tovább? Igen. Jó, akkor hátvakaróért játszunk, figyelj.
A végén énekli a címét. Nem tudom. Még van egy köröd, az harmadik kör, nyakba valóért játszasz, de hogyha nem megy, akkor fel is adhatod, és akkor átadod másnak a... Akkor én feladom, és átadom másnak, jó? Úgy érzed, hogy nem lesz meg akkor. Oké. Köszi, Anita. Jó felhőt, Szia! Hello! Hello. Hello! Halló? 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 Valaki van a vonalban? Most pedig jó helyen van. Egy telefonszámon nem mindegy, melyiket keverem be? Nem. Én azt hittem egyébként, hogy de. De, egyébként is nagyon sokszor ugyanazt nyomtam be. Igen. Na mindegy, ki vagy, Jancsi? Szia, Jancsi. Misi. Honnan vetted, hogy Jancsi? Nem tudom, azt értem. Misi. Kérdésem lenne hozzátok, Parancsolj is. hogy múlt hét kedden, majd héten nyertenátok egy Bolt ajándékcsomagot, és mondtátok, hogy e-mailbe értesítetek majd engem. Ja, nem kaptam még e-mailt. Na, erre válaszoljatok. Adáson kívül megbeszéljük, jó, Misi? Jó, oké. De most honnan tudjuk, hogy Misinek mi a szám? Hogy akkor te átveszed, jó? Jó, akkor viszont maradjon függőben most már a megfejtés, jó? Mert nagyon elszállt az időnk. És Gabi hírei után jövünk vissza a mai nap legjobb pillanataival. Először is arról beszéltünk, hogy a lányok miért szeretik a rossz fiúkat. Ez egy nagyon-nagyon érdekes és megosztó kérdés volt. Miért jobb egy rossz fiú az ágyban, mint egy informatikus, és a másik pedig a mesehősökkel kapcsolatban volt. Igen, Bocsi egy egész szatyornyival érkezett, és hát megvizsgáltuk, hogy kit szednénk fel a klubban, hogyha arról lenne szó. Igen, a bárban. Így van. Jövünk vissza Bela Gabi hírei után. Van bónuszod? Most kapsz egyet. Bónusz track az önindítóban. Pontosan 10 óra van, és a bónusz track rögtön jön egy érdekes sztorival egyébként Katy Perryvel kapcsolatban, de azt majd elmondom egy picit később. De Kata már, báránybőr? Vagy mi ez? Kincskereső kisködmönnek öltöztem. Ez bárány? Élő állat? Nem. Olyan rackásnak tűnik. Igen, de nem. Komondor? Tehát utánzat. Igen. Kicsit már fázósak a napok. Én nagyon fázós vagyok, úgyhogy már muszáj készülnöm. De jól néz ki. Tök jó. Aha. De abszolút jó. Egyébként a havazás ugye elindult. 8-ban szállingózik, azt írta egy hallgató reggel, a 8. kerületbe szállingózott. Nem mondod, ez nem lehet. A Mátrában meg képeket is posztoltatok a Facebookra, már 2 centiméter. Milyen terünk lesz, ezt tudja valaki? Hát a Katalinkopok, karácsonylocsok például, ugye? Igen. Tehát locsog. Hát nem. Mi van? Hát csak gondoltam, hogy... Te intézed vagy én? Te intézed vagy te? Vagy melyik őtök? Na, ekkora magas labdát, ha Katalinkor kopog. Katalin, jó, ki jön utánunk, Kata. Tudom, mit akarsz. Ja, jó, oké. Csak nem vagyok Katalin. Ez az egy az egészben. Kata vagy? Igen. Kata. És annak neked nincs? Sírban nem szoktál. De van? Nem, az van, minden évben egyszer elmagyarázom, aztán soha többet, hogy április 30-án van elvileg hivatalosan Kata. Mit mondtam? Pedig a musical nagyon sok. Viszont akkor mindenki elfelejti. Aha. Ja, tényleg. És akkor, tehát így egy évben egyszer ezt így elmondom egy-két embernek, aztán utána rájövök, hogy felesleges, és inkább begyűjtöm a bókokat ilyenkor, úgyhogy köszönöm szépen. Boldog névnapot kívánunk áprilisban is, amikor majd elfelejtjük. Így van. Nagyon cuki. Így van. Isten éltessen, Kata. Dani, mi van az ajándékunkkal? Hol van, Dani? Közvetlenül a tiéd mellett. Ígértél egy akkumulátort. Igen, azt meg karácsonyra megkapja a Kata. Na, mi lesz nálad, Kata? Hát adventi programok elsősorban, vagyis hát folytatom végül is, ahol tegnap elkezdtem, mert ugye elég sok hely és lehetőség kínálkozik majd a hétvégén. Aztán egy kis mozi, és lesz egy amatőr képzőművész kiállítás és vásár, úgyhogy majd ezt is részletezem. Na, okay. Petra, ez lesz a te programod. Igen. Neked van kedvenc mesefigurát? Csak azért, hogy a mai témánkat ezzel még lekerekítsük. Tehát akivel úgy összejönnél. Ja, hogy Igen. Hát most úgy hirtelen Erik Herceggel jött össze Petra, csak hogy tud. És én Pocahontasszal. Én végül is váltottam frakról Arielre. Most így hirtelen nincs. Nem tudom. Aki olyan jó kisugárzású vagy, úgy pasiként el tudod képzelni. Törpapa? Például, igen, ő csípem aranyos. Na jó van, köszönjük szépen. Nekünk lesz egy érdekes témánk holnap, egy nagyon vicces összeállítást találtunk abból, hogy hogyan reagálnak a férfiak arra, amikor megtudják, hogy a párjuk gyermeket vár.